Szóval, mit szólnátok, hogyha folytatnánk, illetve befejeznénk a nem is olyan rég elkezdett kis retro Fable 3-at, amit ígértem nektek, hogy megpróbálunk ma, sőt nem, muszáj befejezni, mert szeretném utolérni magam, nem akarok elcsúszni ilyen téren. Fable 3, befejező rész, most fog érkezni. Remélem, hogy nagyon jól döntöttem a játékban, mert az endingre kíváncsi leszek. Utoljára ezt a játékot 10 évvel ezelőtt játszottam, és nagyon homály fedi már az endinget, meg úgy alapjáratom, hogy mi is lesz a stáblistán. Szóval kíváncsi vagyok. Jöjjetek hátra, élvezzétek a streamet. Most vagyok, holnap igen, szerda délután, azaz holnap délután már nem vagyok, de aztán csütörtökön megint, csak hogy élvezzétek ki a mai délutáni, azaz esti streamet. Jaj, megint szimbiózisba kell lépjek a joystickkal. Miért kell mindig szimbióz? Halló? Munkodsz? Remélem, hogy munkodik. Fébös 3-as lesz, igen. Jó, na váltsuk át a képet. Az vagy most építés maradnak több pénz, és nem jut annyi. Dave, semmi baj, mert én itt vagyok, és én csinálom nektek a tartalmakat ezzel. Szóval emiatt nem kell aggódni. Tudom, az nem olyan, mintha te csapatnád a gémeket, de próbálom visszadni a játéknak az élményét. Na, befejeztük, eljöttünk ebbe az elveszett birodalomba, ahol megígértük, hogy szintén őket is csatoljuk Albion népéhez, és garantáljuk nekik azt, hogy... Mi van? Küldetés. Mit találtál? Ez? You are in a better place now, my love. For no place can be as troubled as our city has become. I know you are watching over me. I feel your presence by our bed when I sleep, and I hear your voice in my dreams. Stay with me. Always. Always together. Okay. Yes, szimat! Ő? Jaj, ezt is olvassam el. My wife and my daughter. You were taken from me by that which dwells in darkness. And darkness is all that is left in my life. I am thankful only that you knew little of the horror that has taken over our city since then. Raina. Igen, ezt nem olvastam el tegnap. Szia, Idamzi, szia! You are in my thoughts always. I wish to leave a record of my survival in testament to those who did not. Last night, the crawler descended upon Aurora again. Hol? Keres! Szima! We believed ourselves to be ready. We believed we would be safe when it returned. But no one is truly safe anymore. I watched through a window as my neighbors were torn out of their homes by those creatures. That they operate in darkness is a blessing, for I could not see what was done to them, only hear their screams and the crawler's laughter. And then they came to my house. The walls trembled, the floor shook. I was certain this was to be my last day. And surely it would have been had dawn not begun to break. I will try to honor you always. Okay. Se ezeket elolvasta. Kapok valami pluszt. And I will try to lead our people as you led them. You stood against the darkness and were an example to us all. Your courage lives on in the hearts of every Auroran. I hope I will not disappoint you. Mit találtál? A könyv! Balverines? I've killed 50 of them, with nothing but a rusty cutlass. The moon? I've been there, in a great balloon. It's amazing.
and almost never rains. Spells and that, I know them all. Cuisine, every dish ever prepared, I've eaten it. Ez ennyi szerintem. Inventions, that was me. I invented them. Oh, and I wrote Jó, a this könyvet book. is megszereztük. Not impressed? Well, you would be if you knew I was illiterate. And paralyzed. And blind. Mizu eskámi helyzet, lurk. Lurk. Befejezzük ma a Fable-t. Kíváncsi leszek az endingre. Mennyire csesztem el a döntéseim által, de csak jó döntéseket hoztam, nem? Nem nagyon csináltam mellék missionbe olyat, ami negatív hatással lehetett volna a Beyond fejlődésére. Szerintem. All right, I've got it. I take a small group of soldiers down this route and blow up the west barracks. It will draw their attention and open up the main route. How's that better than my idea? We will live longer than a few seconds. Oh, well, now you're just picking holes. Give it up, boy. What I want to know is what my men need to do. That's for the future king to decide. Paige knows the city best. We'll follow her plan. Fine. I only put mine forward to annoy her anyway. I see you've really matured in your travels. If you look at the map, we can go through the details. My ships will take you to the beach here. We can expect heavy mortar fire, but most of Logan's soldiers will be busy dealing with Paige and her men. I want to be in the thick of the smoke, and the fire, and the glory. If Paige takes the west route, it's only fair I take the east. Which leaves the center to us. Less chance of getting lost. Then we're agreed. Összeállt a csapat. Oh, don't worry about me. I may feel old and tired, but the day hasn't come yet when I can't charge into a good old-fashioned fight. Let the battle for Albion begin. Wow. Kezdődik a buli. Eközben, vagy és most. Mi van? Ez gyors váltás volt. Kellenük vannak? Yeah! Én már itt vagyok. Velünk vagytok? Találd már el! Nagyon jól csinálod. Kanji. Be kell venni a kastélyt. Jövök. Szia Varga, szia. Szép napot. Hello. Kapják. Lassabb a karakter. Nem az fáj, szia. Kapta. Na, hát gyertek már utánam. Hátul beszélgessél. Kevesek vagytok. Kapta.
milyen dodge volt? Az bizony kapta. The Auroran ship should be able to move in closer now. Come on, Kaden, do your stuff. Ez a dolgod? Ez mi volt? Hogy mondod? Nem hallottam semmit. Nem tudom mit mondod, de nagyon. Hoppá! Esze. Ups. Kapja. Fish him. Ez laza volt. Flagban nyomta. Meghalsz! Na? Hát ez hülye. Vivi támad, csinálj már valamit. Ez a kutya most haszontalan kb. Oké. Úristen! Hoppártyám. Na, Covid. Már ott is volt. Oh, hello. Sabine, you almost blew us up. You saw a glorious beacon of freedom. Fölfele így, hogy áll a szakálla? What is it, Boulder? Oh, bloody hell. Move, move! Farkasok? Jaj, ez nem lesz jó, nincs lassító. Szerintem a farkasok jönnek. Mit találtál? Pont most akarsz ásni? Keres! Szóval hogy menjek be? Gyere már vissza! Fifi! Fifi! Nem tudok oda menni! Tök jó jött, hogy kiásat után, de Fifi, gyere már! Szia, Andi! Az anyád! Úristen itt! Fifi! Fifi! Eltűnt a kutyám! Hát, hogy... Mi? Hogy jutottál oda? Gyere már ide! Hogy mentél te oda be? Át se lehet... Na jó, mindegy, megsegítek a Waternek. Így. Kapja. Lopni, megyünk lopni. Mi van az emeleten? Várjál már, szét kell nézzek. Hát... Azt nem mondod, hogy itt lesznek kulcsok. Jövök. Hehehe. De hogy már hárman nem bírjátok el két emberrel.
Mit van már? Mit találtál? Igen? Igen? Mire elkezd ásni? Életerő, jó? Végül is pont jó, kapóra jön. Ezt a kutya kicsinál. Így, azt kapta. Így. Kapod. Így. Fifi keres. Mi van? Itt vagyok. Ás. Van 440 ezrem. Hempereg is a kutya. Ó, gyémán. Köszi. Bár sosem tudom ezeket hova teszi, mert nincs inventorim. Még egy fatality. Tudja, mitől döglik a légy. De várjam már. Azt igen. Hogy jön utánam az a dög. Biztos arra kell menni? Nice. Okay. Erre a részre nem is emlékszem. Where are you? We got Paige. About bloody time. My men are taking care of the East Barracks, but I couldn't leave you out here alone. That deserves a round of applause. That took care of another one. Mi van valami? Elég érdekes ez a tűz, hogy lángol. Oké, mehetünk tovább. Velünk vagytok? Itt lesz fönt kulcs, figyeld meg! Itt tuti lesz kulcs, tuti. Hát egy láda, nem baj, majdnem kulcs. És jön ugati, itt van egy kulcs. Juss el Loganhez, hát. Azok. Ne utánam gyertek, menj már arrébb. Ja, hello. Jönnek utána, ahelyett harcolnának.
Ez szép hedi volt. Elite soldiers, my ass. Have that. Stay alert. There'll be more coming. Ott van egy láda. Látom. Gate. És hogy mész be? Itt erre? Okos kutya. Végre hamarabb jelzett egy ládát, mint hogy én megláttam volna. Okos. Időlassító. És jól jön. De miért jönnek utánam? Jó, jövök a líder, oké. Azzal, amit Csószi mond, mi? Mindenki jön utánam. Milyen lelkesek. És most? Elvitt, hát nagyon szépen köszönöm, hölgyem, Pincori Pikachu számára. Szia Pikachu, még Lurkban is. Szia, hölgyem, remélem minden rendben van. Hát használd sok-sok szeretettel a számot, az ajándékszámot is. Természetesen jár... kezdem, neked is az ajándék szab mellé a hype. Csapassátok, nyomassátok. Köszi még egyszer. Ja. Köszi. Balra, jobbra. Elásott kulcs valahol. Fifi keres. Várja, most merre kell menni? A kapun át? Ja. Át a kapun. Always with the damn gates. What we need are explosives, but I used mine up on the way here. Ott a láda mellett, ami robban. Hát miért nem az? Az öreg Szabi olyan, mint zseniális teknős egy picikét. Nem? Neki is így fröcsög az orrából a vér, hogyha cicis nénit lát. Come on, Boulder, there's more fighting to be done. Good luck in there. Hope the crown fits. Let's finish this for good, while I can still stand up on my own. Mi részeg vagy? Itt áll? Komolyan? Úristen! Ott a kastély! Ó, új plakát. Igen. Shall we knock? No. Let's surprise him. Hello. So, this is how it ends. The old fool and the child who ran away. You finally become the man I always wanted you to be. He's a lot more than that, and now he's ready to take your place. Perhaps the time has come for someone else to lead Albion. You were never a leader, just another tyrant. Did it ever occur to you that I may have had good reason to be? We're not interested in your reasons. Cower behind ignorance if you will, but my brother deserves to know the truth. Save it for the trial, Logan. You can beg for your life then. Ó, de kis szomorú fejet vág. Jó, hogy csak a tesójáról van szó. Azért majd nagyobb boss fightra számítottam. Nem egy ilyet, hogy nem, te mész a bőribe, és így, vagy a tárgyalásra. Ez gyorsan ment. Milyen emberes lettem, nézd már, mikor híztam így meg, hé. Hajoljatok meg az akaratom előtt! A koronázás. Oké. Mekkora koronát kaptam. There he is. The king of Albion. You've made it. Just like I always knew you would. It doesn't get any easier though. You have a country to run now. And with Jasper busy in the sanctuary, you'll need a new personal aid. Someone who can keep you organized.
Let me introduce you to... Hobson. Hobson's the name, Your Majesty. Hobson. May I say what an extraordinary honor it is to serve you? I have a vast wealth of experience, I assure you, though I have yet to experience vast wealth. That, Your Majesty, is an example of the sense of humor which will no doubt make our time together such a delight. No doubt. Well, I'll leave you two to get better acquainted. I should begin preparations for the trial. The trial, of course. The very first item on today's agenda. Among my other qualities, I am well versed in toadying, public relations, and time management. And I heartily believe the key to being a successful king is following a well-scheduled royal agenda. If you will permit me, here are today's appointments. Szopac. A király napirendje. Ítélkezz Logan Albion egykori királya felett, határozza az adópolitika felől, beszélj Riverrel a Lugaskövi művekben, vagy fontold meg a Lugaskői régi negyed újraépítését. Tett javaslatot. I'm sure you will do a marvelous job presiding over your brother's trial, which, as I said, will be your very first royal duty. Your subjects await in the throne room for what is sure to be an historic occasion. Az ilyen? Tudjátok, ez az a rész, amikor tehát nézel egy filmet, az elejétől, a cselekmény elejétől a bonyodalomig eljut, utána pedig a lezárás, és ott a happy end, de nem ér véget a sztori, hanem utána jön a szopás. És azt még mutatják. Oké. Lophatok innen? Bár ez a saját cuccom, már akkor nem lopásnak számít. Igen, stadionokat építünk. Mindenhova dupla stadiont szeretnék. Minden 5000 fő alatti kis faluba stadiont fogok építetni. Csak azért, hogy megnöveljen a turizmust, ezáltal nagyobb forgalmat generálják a kis falvaknak, és még több embernek legyen munkája. Igen. Ó! Hű, de sokan vagytok. Muszáj ide bemenni? Nem lehet kimenni, itt hagyom a picsába őket. Nem érek rá ilyenekre. És nem akarok oda menni? Nem lehet csak úgy elsétálni? Milyen király lennék? Mármint, hogy nem úgy lennék király, hogy na érted? Nem. Én milyen király lennék, hogyha elsétálnék? Csak úgy. Na. Minek ekkora terem? Még nézd már meg, az mekkora gyertya már. Hát, mint a fél testem. Az ég egy darabig, az biztos. Mennyi disznói kellett ahhoz? Miért vannak ekkora gyertyák? Gyanús ez nekem. Nem méret, dehogy nem. Hello! Hé, és a többiek miért nem fordulnak ide? Mi az, hogy csak a külső sor fordul ide? Lefejeztetni az összeset, aki nem fordult ide. Új királyi rendelet. Ide statiszták. Logan, former king of Albion, you stand accused today of crimes against the kingdom and its people. Those who brought you to justice will now speak. There's not a soul alive in the kingdom who hasn't suffered for his glory, and plenty who've died for it. I says, let him have some death of his own. Look, I'm not one for lopping people's heads off, but we saw Major Swift executed like it was a bloody circus act.
He deserves nothing less as far as I'm concerned. But aren't we better than that? Isn't that why we fought to be here now? I've seen what Logan has done to this city. People starving to death, children forced to work. But killing him now won't solve anything. It is not my place to decide his fate, but his betrayal condemned many of my people to death. He promised us salvation, and then left us to face the darkness alone. I had good reason to break that promise, and I had good reason for the crimes you claim I committed. The day I returned to Albion, I received a visit from a blind seer. Teresa, our father, died. She showed me the future of this kingdom. The darkness in Aurora is coming here, bringing death, destruction, the end of our way of life. The sacrifices I had to make, I did them to protect Albion. If a few had to suffer, it was to build an army. If a few had to die, it was to save a country. I have spent years preparing for this attack. Let me stand by your side now, and all my soldiers will be yours to command. Let us face the coming darkness, together. This is true. If it's really coming here, we are all in grave danger. És ezt pedig miért nem mondtad el? You have the power over life and death, brother. Now choose. Nem lehetne csak úgy tökön rugni. Megkegyelmezünk neki. Mit mond a pordép? Akarom mondani, mit mond a... Hát ez nem. Oké. Kemény döntések ezek, hogy a testvérmet megöljem a picsába, vagy nem, azért mert kapott egy jóslatot egy vakcsajtól, aki csak úgy besasszézott. Megkegyelmezek. Téged választalak, Pikachu. This is not the time for revenge. We need your help, Logan. The king has made his decision. Logan's life will be spared. I know you will never forgive me for the things I've done. You told me so once, remember? Of course I do. But what matters now is that we defend our land. The castle is yours. Úgy igaz, neki van nincs hadserege. I'm glad to be rid of them. A képzeletbeli hadseregéves. Oké, itt elkezdtünk. Határoz az adópolitika fel... Úristen. Ne, fény. Adópolitika felől. Na, srácok, gyertek segíteni. Azt a vaskos fény. Mi a szar? You have fulfilled the first part of your destiny. A sorsod első részét? You were little more than a child when you left the castle. Később kőslettél, majd veszélyes. Most pedig uralkodó vagy. Finally, a monarch. Te vagy ez a vak. Jós. Now you are king. You can know the truth. Albion will soon be attacked. Jókor mondod. Could not be greater. Ezt már mondták nekem, szóval lekésted. Ja. Darkness is coming to our land. 6G-t szeretnék. It cannot be reasoned with, it cannot be halted. Úristen. The ruler of Albion is all that stands between the world we inhabit and that darkness. Kiemlött a szurok. That is why you had to take your brother's place. The course of history demands it. De milyen jól néz ki. If you do not succeed, everything we know will come to an end. Ez Death Stranding volt amúgy. Why didn't you tell me all this at the start? Amúgy igen, miért nem mondtad az elején? It was never about Logan, was it? I told you what you needed to know, and I never spoke anything but the truth. With Logan on the throne, tiszta orákulumba, azt, mint a Matrixba lennénk. This much I know. A döntést már meghoztad. Do we stand a chance of survival? And how do I stop it? You won't. Istenem. Its arrival is inevitable. 1 year from now, egy év múlva? darkness will fall upon Albion. Hát most hát még itt leszünk egy darabig, akkor úgy néz ki. Én azt hittem, hogy ma végzünk. How you do so is up to you. Two paths lie ahead. Két út van. You may keep the promises you have made and be known as a benevolent ruler. But understand that doing so will leave little to spend. Kevés pénzből a királyság védelmére. May lead you to disaster. Bukás It is not tudom. easy to be popular and keep the treasury full, unless you are willing to sacrifice your personal wealth. But you may also choose to break those promises.
to harm your people in order to save them. You will not lack the means to build the army you need, but you will be hated. Gyűlölni fognak. This path will cast you in the role of a Melyiket válasszam? as it did your brother. You have 1 year to do what. Egy év van arra? Be the ruler that readies Albion for the greatest threat it has ever faced. And be the hero that can stand against it. Kell a stadion, gyerekek. Használd fel a szépecsétjédet, hogy távozz az átyháron keresztül. Szóval vagy ilyen leszek, vagy ilyen. ...33 szépecsétem, az nem sok. És mik ezek? 100 C pontba kerül. Honnan szedjek én neked annyit? Ez így 300 C pont már most. Egyiket sem tudom amúgy. Tehát az én döntésem most innentől kezdve, még lesz X időm eldönteni. Egy éven van, az nem tudom mennyi játékidőben, de nem sok elvileg, hogy ezeket megcsináljam. Kell az adó. Jó, hát akkor 27%-ról én felviszem 57%-ra az adót. Csá. Your Majesty. Igen? I'm not sure what to say after receiving such news. The darkness that is coming. Te már itt vagy, elég sötét vagy te is. People won't understand what it means. Nobody nagyon menő. Without living through it first. We need to prepare. Kell a kisvasút. If we can't stop the attack from happening, we have to be ready when it comes. Having Logan's troops on our side is a good start. But you will need to raise a fortune to pay for the army we'll need. Hobson will show you the treasury. And I'm sure he can explain just how to fill it. Indeed I can. Már van $500 millió aranya nyistárban, amit én szedtem össze egyedül. Miről beszéltek? If you will follow me, Your Majesty. Oh, how I have looked forward to this moment. Na nézzük a kincstárat. This is it. Ennyi? Albion's royal treasury. The store of the kingdom's total wealth. Hát otthon több a lóvé, mint itt. It's, well, not as nincs annyira tele. as one would like, but just imagine this room shimmering with hills, valleys, and plateaus of gold. A topography of riches going all the way. Hova lett a többi lóvé? Már nem azért. Hova megy az It will adó? require nothing less to build this army everyone is talking about. Which brings us to the second item on today's agenda, and one I'm personally Jövő évi adók megállapítása? Okay. Setting the tax rate for the coming year. As you probably know, your brother was taxing the people rather heavily, and some say that this has led to poverty, starvation, and other societal ills. You have 3 clear choices, Your Majesty. 1, lower the tax rate, which one could argue would help the poor and the hungry, but would also leave the treasury in a miserable state. 2, maintain Logan's policies. Not a popular move with the people, but moderately popular with the treasury. And 3, and don't let my enthusiasm influence you in any way, raise the taxes. True. Many will suffer in the short term, but we will be able to protect the kingdom and run our fingertips over vast amounts of gold in this very room. What will it be, Your Majesty? Isn't it intoxicating? One word from you, and the lives of a whole kingdom will be changed. Unless you keep the current rate. Adócsökkentés mínusz 400 000, adóemelés 200 000, vagy nem változik semmi. Én nem változtatnék semmit, de már elég lóvét szedtem össze.
Tehát pont azért adtam ki annyi kecót, meg minden, készültem erre. Tehát van több mint 500 000. Azt még hozzáadom a kincstári lóvéhoz, majd 1 millióm lesz. Srácok. Én megtartom ezt így. Biztos nem emelek, mert az hülyeség. Ha megcsökkentem, akkor csak bukom az egészet, mert konkrétan akkor lenullázom, ami a kincstárban van. A te világod. Of course, lowering taxes will please the people, but will it save them? How will we pay for the armies to protect them? Már csöndben ki kell, hogy találjam. Nem lehetne valami bordélyokat nyitni, vagy a bitcoin az elég jó megy, nem? Kell a stadion. Felcsúti vasút, meg ilyenek. Az helyeket. Megtartom. Nem emelem. Nem. Very well, Your Majesty. A prudent choice. Why upset the status quo? The time for revolution has passed. Már megszokták, hogy szegények. Igen. És már azt is éheznek. Akik túlélik. But you will still need to raise a lot more gold by other means. Unless you're willing to donate some of your own money. Ki gondolta volna? Hasznevet. Oh, I'm sorry. I do like a little joke now and then. However you decide to proceed, you should acquaint yourself with the Royal Ledger. It is a logbook that allows the reigning monarch to make deposits and withdrawals from the treasury. Aha. A most useful financial tool. Ki gondolta volna, hogy át kell utaljak? Look at the time. You really ought to attend to the next item on today's agenda. Bekaphatod. PayPal-on jó lesz, ha utalom? Vagy hol szeretnél? Számlaszám, ilyesmi? Riva has a most intriguing proposal for you in Bowerstone Industries. Igen. Now, I know you have had your differences, but it is time to put those behind you and work together. Nobody can raise money like Riva can. Akkor jól szenvednek és I have seen to éheznek. it that your appearance among the populace is well publicized. So expect a crowd. Hát de látod mindenhol, hogy vigadtak. Kicsi sztár. 6,5 millió. De körülnek. Látod, szeretnek. Meg is táncod, hello, figyelj. Hello, cica. Hey, cha-cha, cha-cha. Senki, ez a baj, senki nem dolgozik. Yeah! Megint interaktáljam? Én már... így. Ó, hát tele vannak. Autogramot is adjak. Imádnak, nézd, vannak. A nép éhezik, meg haldoklanak, de szeretnek, látod? De így kell csinálni, hát... Don't tempt me, Weaver. I shot you. Mi van itt? Itt az a köcsög csávó. Oh, happy day! His Oh, happy day. The King of Albion graces us with his radiant presence. I knew last time we met that you would emerge victorious from such public sibling rivalry. And now, here I am, to assist you in filling your coffers till they are fit to burst. What better way to begin your reign than by reinstating one of my most successful policies? There is no greater waste than the idleness of our city's youth, but my employment scheme guarantees children of all ages will have something to occupy them, whilst ensuring our factories are properly manned. It's just monstrous. Don't listen to him. Oh, igen. You promised you would end child labor. Megígértem. Remember that promise now. And what would you have us do with the snotty little indigents? The only way Bowerstone is going to climb out of the gutter is through education. Nothing is more important to our future than that.
Turn this factory into a school. Iskolagyárból. Give the children of this city the chance they never had. A school? Oh, that's an original thought. Well, if you'd like to be known as a pauper monarch, then by all means, listen to her. Reaver Industries will ezzel tisztában voltam. Fú, de mekkora szemét a játék ilyen téren, meg lehet állítani? Mekkora szemét ilyen téren a játék, hogy na ez itt a szívás, mert kellenek a segítők, kellett a segítség valamilyen szinten, hogy az egész királyságot felszabadítsam. De most ezzel a védelemmel is, de hogyha ugyanúgy állok hozzá, mint a tesó, akkor baj lesz. Oh. De ezért adtam ki olyan sok ingatlan. Meg kocsmákat. Meg bordélyokat. Mert az a lóvé jön befele, szóval most a kincstárat mínuszoljuk, ha belegondoltok. De jó fej vagyok, és 200 IQ, és teszem be majd vissza a lóvét. Most mínusz 200 000 lesz a sulinyítás miatt. De megígértem a sajszínek. The factory will become a school. Thank you. We can really start changing people. Hadot kedvelemmel. Nem, hát a jó szívem tett a víz a sírba, látjátok. Semmi baj. 200 000 nem baj. Majd... Welcome to Reaver Industries Learning Center, Bowerstone Industrial's first ever school. You can now feel secure in the knowledge that your children can become the well-educated automatons. Bár elég alacsony költségvetés, bazzeg, tiszta politika, nézd meg, hallod? Tehát mínusz 200 000 vettek el azért, hogy iskolát nyissanak. Mit csináltak? Beraktak bazd meg 6 padot, egy táblát, de még az se a falon van, meg egy tanár, aki szerintem tuti, hogy nincs képezve. A többi lóvéval mi van? Mint ha csak Magyarországot néznünk, komolyan. És még depressziós is a tanár, láttad a fejét? Hát nézd meg, 200 000 gold, van itt mennyi? 9-12 asztal. Wow! Egy kibaszott edimaci bent a sarokban. De ezekben a ládákban mi van? Bor? Whisky? Mit rendeltek? Vigyázz már, megnézem, mire költötték a pénzemet. Ezeket nem akartátok innen elvinni? Mert ez még a gyár része. Úgy volt, hogy iskola lesz belőle, nem pedig gyáriskola, vagy mi a tököm ez? Ez ilyen szakmunkás képző? Tudnak varni? De érdekes. Lesznek normális emberek. Hát Dave, nem, hogyha meghalnak. Tiszta magyar közbeszerzés. Látod, közben nekem jön a lóvém. Ennyi. Én mondtam, vállalkozónak kell lenni. Látod, saját vállalkozásomban jön a lóvé. Sok időbe telt, míg elértem azt, de jött a lóvé. Ha meg az országra akarok hagyatkozni, ők elbasszák a pénzemet. Hát, szívesen. Na, menjünk vissza a kincstár. Ahol a kincstár? I served proudly under your father when he sat on the throne, and I will continue to serve you to the best of my ability. Helyes. But becoming a ruler does not mean you cease to be a hero. That is why I shall remain in the sanctuary. It is where I belong. That's okay. And with this new terrible threat approaching, van egy csomó ígéretem fenn a falon. I'm afraid your property was irreparably damaged during the battle. Na, azért kicsit durvább a kincstára, mint a királyságé, nem? Azt a macskos. Erről beszélek. Na figyelj, 200 IQ-zunk. Kincstár. Átutalás a kincstárba. Ezt nem lehet felgyorsítani? Ez el fog tartani egy darabig, ez az utalás.
Rám küldik a navot, hogy honnan jött ennyi ló így hirtelen. Köszi. Azért nem mindent, kicsit visszaveszek. Az egy 100 000 maradjon már nálam, jó? Köszi. Visszajön a lóvé, csak na. Átadok 432 000-et, jó? Az úgy jó, nem? $432,700. Átutalom. Biztos át szeretne utalni 432.785 aranyat? PayPal-on mehet. Ennyi. Az úr adta. Az úr elvette. Kisebb lett. Nézd meg! Nézd meg! Kondi bérletre maradjon. Legalább annyi maradjon neki. Várjál. Most okoskodunk. Lugaskői kastély. Mutasd csak. Régi negyed? Én ezt... A házakat kiadtam már. Ezt le van lakva. Hát 76%-os az albérletek, fel kell újítanom. Szerencsére csak ilyen 700-ba kerülnek, de figyelj már amúgy, ha ennek viszem fel az albérlet árat, gyerekek, tehát felújítom, figyeld meg. Lakbér módosítása magas, balszeg. Ide vele. Ennyi. Tehát szegedi meg pesti árakat akartatok, megcsinálom. Magas, 700. Bám. Igen. 76%, felújítom. Lakbér módosítása, mert van legmagasabb, de nem, csak simán magasra. Tehát a magas még az a kategória, ahol anyáznak, de még nem költöznek el. És marad. Sima. Simán hozható. Felújítom. Lakbér módosítása. Oké. Bám. Jó, ez itt ennyi. Bal alsó kész. Lugaskői művek. Itt is volt pár, még nem. Baszki, 30%. Felújítom. Lakbér módosítás. Magas. Jól le lett amortizálva, még nem voltam. Akkor mi lehet a nyomornegyedben? Ott meg már nem is tudom, mióta nem néztem meg az albérletet. Igen. Magas. Ez csak elég lesz addig. Azért, tehát mindegyiknél ilyen 100-150-et ér az emelés, az lakásonként nem rossz. Nézzük, 151-ről most 226-ra. És ezzel most ő a legmagasabb, micsoda? Nem, marad a magas, ott már magas volt, jajjaj. Felújítás. Magas, és 400, majdnem a duplája. Oké. Felújítás. Lakbérbódosítás, magas. Érdekes, hogy ez mi kerületfüggő, az egyikben, mit tudom én, 100, másikban 300. Attól függ, hol van. Ilyen Vargas, vigyázz magadra, köszi, itt voltál. Itt is van magas, ez maradhat. Standok.
Az árakat nem módosítom. Ó, hát ezek... Vétel és kiadás. Felújítás. Lakbérmódosítás, magas. Ezt nem is láttam. Vétel és kiadás. Felújítás. Lakbérmódosítás. Ezek itt el voltak dugva, hé. 2200. Felújítás. Szia Ozsi, szép estét, szia, lakbérmódosítás. Felvisszük. És ez csak az egyik, még van még máshol is. Sok kicsi sokra megy, tudjátok. 1%-os volt a... Úristen. Jó. Next. Vétel és kiadás. Felújítás. Kíváncsi leszek rá, mi lesz ebből. Mennyi fog bejönni ezzel a módszerrel. Mert adót nem növeltem, maradt, kicsit drágább lett a lakhatás, de a kaja, meg ezek azok nem lettek drágábbak. Szóval, hogyha normálisan nézzük, akkor valamilyen szinten ez még tartható. Ne lázadjanak fel. Gyűrűjárak van. Lakbérmódosítás magas. Oké. Akkor ezek itt mind megvannak. Itt mi a helyzet? Hát a kocsmát az nem, az kocsma az marad, nem visszük fel az árakat. Ezeket felújítom. Ez mind befektetés, kiderül, monopoli. Ennyire forgattuk jól a dolgokat, a végén ez kiderül, srácok. Magas. Jó. Jó, szerintem ez megvan akkor, ugye? Igen. Bal fent megvan, lugaskői piac. Nézzük meg a piacot. Piacnál is azokat nem adom ki. Itt megint vannak házak, amiket én meg se vettem. Felújítás. Lakbérmódosítás. Ha azt nézed, Angliában ezt csinálják. Tehát az angol kiadja, mit tudom én, most mondok valamit, 1500 fontért a lakást, a magyar kibérli 1500-ért, és utána kiadja még plusz 1000-ért. Szóval keres rajta. 200 IQ. Felújítás. Megcsinálja, hogy ikás bútorokkal berendezi, és már el lehet kérni több 100 000 forintot. Felújítás. Felújítás. A lakbér. Jó. Bentebb mi a helyzet? Ezt még meg se vettem. Jó párat még nem vettem meg, van még 36 000. Tudom, ezek most durva árak, hogy így elköltöm őket, de higgyétek el, hogy megéri. Felújít. Főleg itt a városon belül. Ez már 500-at ad. Mi? Árak módosítása magas.
Nincs kiadás. Jajjaj, ez ilyen drága volt? Ez mennyit hoz? Jó, hogy ez ennyit hoz? A kutyaház? Itt van egy üres ház. 13 000-ért. Bakker. Ezt jól levinulszolom, lementünk 917-re. Jó, hát ebből reménykedem, hogy ez visszahozza. Nem sok maradt. Na jó. Maradtak még kicsi missionök. Ezt elkezdem csinálni. You're not bad looking, you know. I wouldn't kick you out of bed. Igen. We're right behind you, Your Majesty. Well, I can't believe this. I just can't believe it. I can't believe this. I just... Brilliant! I'm saved! Now, in the interest of disclosure, the sewers are said to be quite dangerous. Which is why I'm not down there myself. Oké. Elvesz egy gyűrű lent a csatornába, keressem meg. De milyen érdekes, hogy a boss fight után úgymond még van történet és nincs vége. Azért mondtam nektek, hogy ez még eltart egy darabig. Na, menjünk a csatornába. Hátralévő napok 365, és akkor az mennyi idő még lehet? Eltelik. Jaj, de cuki hangod van. Már királyként kapongok. Az fájdott. Arra kék vannak. Azok kék. Szétrúgja a királyi seggémet, azt mondta, hogy valagamat? Jó van. Lehet próbálkozni. Öcsi. Jaj, a Dave, elég sok mindent vettek bele a játékba. Vannak vagy hányan. Ezt kapta. Jó. Szia, Mattyúka, szia. Oké. Hol lehet a gyűrű? Itt esetleg? Fifi. Gyere már! Igen. Itt a lépcső, gyere fel. Gyere fel a lépcső, létszi. Okos kutya.
Addig nem tudok ásni, még ide nem jön, hogy itt van valami. De milyen nemesi, nem? Hogy lent a csatornában még király létemre itt ások, kutatok, keresek. Hogy telnek el azok a napok amúgy? Mert fent itt, hogy 365 küldetésenként telnek a napok, vagy én tudom skippeltetni? Erről tudtok valamit? Srácok. Fejj fel árul. Vagy tényleg kell várni egy évet a játékban. Küldetések? Kiderül, most csinálom a mellékmissionöket tovább. Halló? Hát mert nem töltödik, 365 még mindig. 2023. január 4-én, igen. Hát ez egy hosszú mission lesz, gyerek. Egy hosszú végigjátszás lesz. Ha megerőszakolt valakit, mit csinál? Nesze. You got it! I never thought in a million years you'd find it. Hé, azért tisztelt legyen már, mert király vagyok. Mármint így is, meg úgy is király vagyok. That would mean that my dropping it in the first place was divine intervention too, right? I can't credit only the good stuff. And that would mean it was divine intervention that gave me an ulcer and almost cost me the woman I love and kept me from getting any sleep this week. In a universe that's at best apathetic and at worst actively sadistic, what possible point can there be in getting married? Mi? I hope I kept the receipt for this. Ez hülye. Oké. A világ súlya, menj a trónterembe, ott a mission. Világ súlya. Aha, itt van. Gnómok gonoszak. Egy valamit megnézek, most kicsit csalok. Hogy a Fable 3-ban démon kapukat hogyan lehet kinyitni? Igen, oda kell egy 5-ös szint. Szabmik, köszi a követést. Field, igen. Azért vannak itt érdekes kapuk. Passza. Ezt mondja, egy futár. Micsoda? Még egyszer. Látogass meg az új otthonodat. Az új otthon. Szia Meli, hello! Szép estét. Az új. Hát de mi az a sok vérfarkas? Az új otthonomat és tele van vérfarkasokkal? Ez így nem jó.
Haló? Ajaj, baszki. Ez a nagy. Ez nem jó. Azt a bocskos. Jajjaj! Gyere onnan! És a nagy? Az is. Az volt valami. A dobj van kiírva. Merülés, jól látom? Azt hiszem, hogy... Egy kulcs, megvan a 10. A picsába azt hittem. Küldik kell? Aha. Akkor a világ súlya mission csinálom meg. Az annyiból jó, hogy akkor a kincstárba... Hello. Attól a lóvé most fog majd bejönni. Esik az eső. Lefolyik az asik. Baszki, azt hittem, hogy... Nem csinálnád még egyszer, amit csináltál? Sikád. Greetings, my lord. My king? Your Majesty, we're all so pleased you're our new ruler. Nice to see you, Your Majesty. Hello. Good day. You are looking pretty great. My king. Röhögjél már! Where'd you learn to dance like that? Ó, hát tudok You táncolni. can dance, can you? Hello! Yes, you can. Hogy ne? Csa-csa-csa. Yes! Tehát én ilyen jó vagyok a szolgáló lányokkal. Do me a favor and I'll be your bleeding mate, okay? Te így beszélsz a királyoddal? Tegyél meg egy szívességet és jóba leszünk, hát. Majdnem mondtam valami szépet. Gyerünk, jobban! Greetings, most munificent and mighty sovereign of all the lands. Oh my, Igen, a Fable név a fattyú gyereket. You will decide what is to be done with the Bowerstone Old Quarter. Ajaj. Site of the battle for Albion. Page will offer her proposal. Na. Reaver shall stand against her. You may speak. Your Majesty, our victory came at a great cost to the city. You vowed to fight poverty, but our actions have made the problem worse. You must act now. I ask that the old quarter be rebuilt, and its former residents rehomed. You wouldn't just be helping those in great need. You'd be sending a message to your people. They're scared, Your Majesty. Te ezt vágod, hogy amúgy meg mi a fasz van? Csak kérdezem, Csajci. Your Majesty, the old quarter was indeed devastated by your glorious triumph, but as its name subtly implies, it was old. The cost of rebuilding the area would be a colossal waste of
money, and the people who called its decrepit shambles of streets and houses their home are better off without it. Besides, one must question what they have to offer our society. Why build homes for the inept and the unskilled? I recommend you reject Page's proposal and keep the money for more deserving endeavors. Sorry, it was our actions that caused the devastation, Your Majesty. But the final decision rests with you. Az előbb mennyi lóvé jött be? Van 74.951, de elköltöttem mindent, ugye? Szóval, ha azt nézzük, majd, hogy nem 70.000 jön be alkalmanként. Ugye? Ó, igen, már van suli. Nem csak azért most adjulok azzal, hogy... We destroyed the old quarter. It's only right we rebuild it. The king has reached his decision. The old quarter. Mert így az én lóvémat adom majd vissza a kincstárba. Thank you, Your Majesty. This will be a very popular. Tudod miért? Geci leszek. Felépítettem, és kiadom nekik albérletbe. Szóval így kapnak is valami újat, de fizetnek is érte. 200 IQ. Ettől csak nekem lesz jobb. Despite the current climate of fear and great national need, Riva Industries has once again struck a blow for the honest man on the street. The sad sight of the decayed and war-torn old quarter is no more. We are proud to present the new old quarter. Király. Ez csak jó. 339 nap van még hátra. It breaks one's heart to see the treasury so empty. If we don't do something about it, we will all die. And I have some very definitive retirement. Ne aggódjál már. As a matter of fact, our very first order of business might have a bearing on our financial situation. The time has come to decide the annual town guard budget. As you can imagine, the people like to complain about crime and the lack of safety on our streets and are calling for more guards than your brother was ever willing to pay for. You have 3 choices, Your Majesty. Leave the budget as it is. After all, the people have grown accustomed to murder, theft and contraband. Increase the budget and fill the streets with soldiers keeping the peace. A rather costly solution. Or take a more considered approach by lowering the budget. For what is the point of a safe, well-policed kingdom when it is too poor to protect itself from certain annihilation? Növeld az őrök költségvetését, csökkentsd az őrök költségvetését, vagy szinten tartása. Ezek a döntések. És mi, hogyha mínuszba megyek? A kutya mit csinál szét? If we are to pay soldiers, surely they should be part of an army, not patrolling the streets. A kutya szerintem szétépett egy könyvet. Szinten tartás. Egyenlegi 500 forint alá csökkent. Hát ez lassan meg lesz. Hát szerintem én maradunk ezen semleges. Indeed, Your Majesty. Why make any changes in such an innocuous matter? So people don't feel safe. Is that such a terrible thing? Let us now turn our attention to the rest of today's business. De mi az, hogy nem érzik magukat biztosan? Ott rohadjanak el, kaptak házat. Döntsük a kastély berendezéséről. Ja. As you can see, you have a busy day in the court, but a tremendously enjoyable one. Decoration is a passion of mine, and I simply cannot wait to see your choice. The interior designers await you in the throne room. Most szopac. A belső építész.
Hát ilyen időszakban mi a fasznak belső építész van? Bocsánat. Ez a Pinocchiós csajszi. Hello. All stand for the king. Emelkem mindent. Today you decide on the decor of the castle. Minek? Ez. Two of Albion's greatest interior designers have come to present. Mi van a csöcsén? You may speak. Oh. Your Majesty, I am Herman Worthy, and I have a design in mind that will blow your little royal socks off. Imagine a celestial scheme capable of lifting the shadows that Amúgy azt akartam, hogy eladni a videót picsába. Mész mennyi lóvéjembe? 30 000. I am a strong, virtuous leader. Hear me roar. But also look how pretty my home is. You are an enlightened king. Világítsa be fény a kastély szívét is. Celestial? Serene? Pretty? Do you wish to be known as a ruler or as a fool? I am Sybil Maleficent. Szilikonrontó felség. That people respect what they fear. Jó. This castle should be ezt már régen kussolja. I wish this to be an enlightened castle. Oh, fabulous, Your Majesty. Nem kell gonozni, te, hogy is. Mert itt fogok elbukni mindent, hogy mindig csak a jóra mentem. Ez egy jó példa lesz nektek, hogy nem mindig jó a jó út. Döntsek Aurora státuszáról. Oké. Okay. Igen. Legalább a katonák köszönnek. Today you decide on the future of Aurora, Your Majesty. Hogy? Jaj, ne! Kaelin will speak for her people. Riva will dispute her cause. Baszki, ezt is még ígértem neki. I am here to seek the protection you promised. It is too long since my people felt safe, or knew of life without suffering. We were honored to join your fight to claim Albion. Now it is time we joined your kingdom. Do what your brother failed to do. Help us to rebuild Aurora and protect it as you would your own land. There is nothing so noble as embracing other cultures, and I, for one, could not be happier to count Aurora as part of Albion. Jó, beminussoljuk magunkat. They must work for that privilege, and I happen to know ennyit azért nem just how to kerestem. put them to good service. There is an abandoned mine in the Auroran desert that holds enough materials to benefit the whole kingdom. Let us employ Kaelin and her people to gather what resources there may be. That can be their payment. You are talking about forced labor. Well, let's not get bogged down in semantics. It's a fair transaction. I know you will not break your oath. You understand what we have been through. The choice is yours. Mi mindenen mentünk keresztül. Jó, megmentette az életét. Mínusz 700, minek? I will keep my promise. Aurora will become part of Albion. Csak fél millió mínuszban vagyunk, az annyira még nem szar. A 2 millió mínuszhoz képest. Aurora shall be rebuilt as part of Albion and equal to every other part of the kingdom. Thank you, Majesty. Igazán nincs fit. You have proven to be a man of honor. Aurora is proud to stand at your side. Jó van. De ha nem így lesz, mindenkit felkonszoltatok. Ez a magyar kassa. De mi egy nulla kell mögé. Welcome to the new and improved Aurora. An oasis of friendship, camaraderie, and many other lovely things. Visit the city that Riva Industries rebuilt from sand, stone, and corpses. Homokból, kőből és tetemegből épített újjá? Hát az biztos drága költség lehetett. Aurora, a light blooming in the darkness. Fassa.
A most brave decision in court today, Your Majesty. Aurora might have proven to be a rather profitable resource, but I'm sure we can find other means of filling the treasury. As a matter of fact, we could already have stumbled upon such an opportunity. Again? Aurora may not turn out to be a waste after all. It seems that a group of Albion explorers visiting Aurora have discovered a rare diamond in the desert. They heard the legend of this extraordinary gem from the locals, and understandably set out to find it, without a moment's regard for their own lives. Which may go some way to explaining why only one of the explorers returned in one piece. He came back empty-handed, speaking of the hideous desert beings protecting the treasure. Think of the glory, Your Majesty, the adventure, the romance, the large sums of money we stand Mindig egy lehetőség, The látjátok? diamond is located in one of the caves beneath the Auroran wasteland, reportedly the site of an ancient, abandoned temple. You need only to take it. Elhozom. Szerintem. Menjünk a barlangba. Tesco stáp is megállja. De most végre elmegyek szólóban kalandozni. Hello? I hope you are well. You never know. I hope you will accept this gift. I love watching you. Stars above. Hello to you, the king. Bad things that are done to you in the sand. You are as lovely. Várjál, spanolni kell vele. Ja, már instant barát. Right. What? A papokkal eljátszok. Together, right. Cross. Yeah. I remember. Pacsi! I have to work and... Oh! Now that is quality. Ez, látod? Quality. Ennyi, ő is tudja, ez már minőség vázzeg. Csá, lenesd. Ott a csirke. Hát mindenki span. Ó, mit kapok? Ásás. Kapom itt az ajándékokat. Meg lesz ez a lóvé, meg lesz ez a fix meg lesz a lóvé. Nem kell aggódni. Tessék, 400 arany. Bam. Hol az a barlang? Csak a Fifi meg én. Mit sem változott semmi, attól, hogy királyok lettünk. Hűtársam még mindig itt van az oldalamon. Ez a barlang? Hát nem is barlang. Mínusz 546 000-ben vagyunk. Vándorló homok. Oké. Nagyon titokzatos. Oké. Mi ez? Barlang. Mit találtál? Healt? Jöhet.
Belehozzuk a picsába. A Rubin. Az nem mehet a kincstárba? Ja, szóval, ha nem lesz meg időn belül a lóvé, akkor 6,5 millió lakost meg fog halni, tehát egész Albionban, és egyedül maradok a királyságban, az nem jó. Tehát bele kell húzni. Konkrétan mínuszban halnak meg az emberek. Több hal meg, mint amennyi van. Oh. Nagyon pró nyomjuk. Mi a tosz? Voltunk itt mi? Most? Oké. Ez a hely nekem nem ismerős. Pedig szerintem már mindenhol jártam. Oké. Na nézd csak, nézd csak, nézd csak! 85 000, jön a lóvé, gyerekek, tehát nem kell aggódni. Mondta, apátok mindenről is gondoskodik. Szerintem mire a 365 nap letelik, annak a végére nem szabad lenni mínuszba a lóvé, mert akkor bukunk. Ah, anyád! Ezt kapta. Szavazozó. Bitch. Mitten. Mi? Merre tovább? Kódolva beszélget lehet. Egy titkos kódot. Twitch-et nézek minden. Nem látod? Itten. Azt kell mondani, soros. Oh. Egy gyémánt. Ennyi. Egy. Szóval gyémánt. Benyitad. Hány millió dollár? Bár még jobbra is van valami. Figyeld, leveszem és 20 millió. Jajjaj, megerőszakolnak a tini bicsák. Szevasz, Lacikám. Ilyen skorpiós hangja van. Végetek van! Jó, még jönnek. Az igen!
Láttad? Mit nyomod? Olyan trükket tud a karakterem. Kincs. Mi ez? A virág is kincs. Okos. Ez egy láda. És ott is van. Hát konkrétan a segélybe bedugta és kihúzta leghátul. Hát... Várj, most két arany talált. Én kinyitom, aztán nem úgy. Ne, jönnek hátul. Én mentek van. De várja, most vissza. Erre voltam? Nem emlékszem. Most visszavezet ugyanoda. Hát nézzünk el erre is. 114 000 gold. Jön vissza a lóvé. Még egy ilyen. Jókorugat. Arctetko. Amúgy ha el lehetne adni az ilyen... Ugorjunk már le. Juhú! Hát ha lesz valami a vízben. Nem biztos, de mondom, hát ha van valami a vízben. Simán lehet. Ervit. Nagyon szépen köszönöm Laci számára az ajándékes számgiftet. Hát Lacikám, odafigyelj, mit is kaptál egy hölgytől. Használj sok szeretettel az összes emojit, amit csak lehet. Zöld, mit írt ki? Valamit kiírt, nem láttam, mit írt ki. Na, mi van? Mi az? Mi van? Meghűlt a kutyám. A Fifi. Mi van? Jó, keresek merre? Komolyan szopat a kutyám. Aha, nézd csak! Ezt akartad jelezni? Lényeket megidéző varázslat. Keres. Itt. Jó, hát mégis majdnem jó helyen ugatott. Ezer arany, jó, hát... Aki a kicsit nem becsüli. Ó, még itt vannak páran. Menj már innen!
piros virágokat felszedem. De majd nézelődök, hogy van itt egy ajtó. Mi ez a japán zene? Keres! Keres! Ajaj. Ajaj. Azt is el lehet adni, ezt a virágot, amit vett. Tér vissza Hobsonhoz. Az mi? Az mi? Egy levitáló madárfaj. Szia, Lili! Jajjaj! Fényeskedjétek el a sötétben! Anyám! Menj már innen! Tolják. Hát majdnem megdöglöttem. Itt heal. Mondd azt, hogy heal van itt. Ritka rubin, ez a 7 ritka drágakő fajta egyike. Azt mondják, hogy egy univerzumban csak 4 féle található. Na ezt például nem tudom, tehát ezek a rubinok, ezek mire jó? Tehát nem tudom őket eladni, értékesíteni? Ó, virág. Ó, igen. Megvan a 10. kulcs. Volt egy 10 kulcsos láda. Már meg nem mondom már, hogy hol. Visszamenjél! Tiszta avatár. Hogy erre ki lehet jönni. Ó, hello! 11. kulcs. Azok... Oh. Azok élnek, nem állnak.
Látod te ott jobbra mi van? Mi a fene? Mi a szart keresi? Ezt mit keresi? Nem megöltem. Megöltem. Baszki. Pifi keres. Meg kell menteni a királyságot. Mi az? Találtál. Ott egy kulcs. Az igen, de mi ez a sok? Jó. Mennyien vannak. Ne! Hülye! Gyere onnan! Azt most mennyien vannak ezek? Én erre nem is voltam még szerintem. Tehát végigjönnek utánam? Nem fordulnak vissza? Halló? Az igen, hogy fut. Még jó, hogy nincs staminám, ami elfogyhatna. Végtelen futási lehetőség. Jajjaj, erre lesz valami, tudja, hogyha már ilyen sokan itt vagytok. Mi van itt? Itt egy ajtó. Visszafordultak. Az elmúlás keresztútjai. Mi? Van itt ilyen ajtó is? Oké. Várjál. Ha már itt vagyok, átutalom azt a X lóvét. Látod, azért gyűlik vissza a lóvé elég rendesen. Igen, kincstár. Átutalom a kincstárba. Jó. Már csak mínusz 300 valány ezerben van. Nem ment át, de átment. Mínusz 373 ezerben vagyunk, tehát ez nem rossz. Volt már rosszabb is, lehetne rosszabb is. Tér vissza Hubsonhoz.
És megnézzük így a lóvé, amit összeszedtem az a gyémántal, mennyi lesz. Miló, köszi a követést. Hello, hello. Üdv mindenki. Szedtem egy gyémántot is, szóval nem tudom ez mennyit ér, de remélem, hogy jó pár millát. Örülnek neki. Na most, hogy újra visszatértünk, csá! It's more mekkora? beautiful than I dared to imagine. And heavy too. Egy kisebb vagyon? Mennyi? Mennyi ez a kisebb vagyon? 1 millió? 2 millió? Of course, now the question becomes, mi ez? What do you wish to do with this fine stone? Shall I deposit the money from the sale into the treasury? Igen. Or perhaps you would prefer the funds were channeled into, let us say, a more personal account? Ja, mehet a kincstárba, nem kell. 700 000, tessék. Már nem is vagyunk mínuszba, srácok. Ennyi. 326 000 pluszban vagyunk. Putting the safety of your people before your own reward. Bravo, your majesty. Bravo. Aztán tedd el nekem. Az is megvolt. És most? Az Aurora gyémánt eladásával származó pénz segít a hadsereged támogatásában. A királyság egy lépéssel közelebb került a biztonsághoz. És 50 C pontot kaptam, és már csak 6 173 000-en halnának meg, ha itt lenne vége a játéknak. Az már elég jó. The treasury's health is robust. But we must always be wary of unnecessary expenditures and watch out for possible avenues of profit. With that in mind, I would like to discuss the thorny issue of child benefits, which were abolished. Gyermek utáni segély? De már itt is a csokkora mentek rá, bazzeg. Hát rám megy a gatyám is. Tudod, mennyien vették azt fel? And of the long-term welfare of the people, I have a counter proposal. It's somewhat radical, but rather brilliant, if you don't mind me saying. We charge people for every child they have. This would keep the population low, but more importantly, the treasury... Amúgy most rohadétak tűnök, de én inkább ezt csinálnám. New life into such an uncertain world. And won't that gold go to help the children who have already been born? Of course, you may also choose to keep Logan's policies. Na, ti mit választanátok, srácok? Erre kíváncsi vagyok. Ti mit csinálnátok, hogyha ekkora döntési... Mi lenne az, hogy családi pótlék visszaállítása, gyermekvállalás bírságolása, bár elég durva, vagy tartsd érvényben Logan szabályait? Megbírságolod a... Hülye voltál, meg kölköt csináltál, 200 000. Még azért basznak meg, mert csináltál urgyét. Ez érdekes amúgy, bírság. Ez érdekes. Mert én nem tudom amúgy. Figyelj, gondolkozzunk reálisan. Tehát elméletileg a királyságban mindenki tudja, hogy most veszély fenyegeti őket. Szóval elvileg tudják, hogy jön valami gebasz 1 év múlva, ugye? Igen. Szóval elvileg mindenki tudja, hogy most azért csináljon egy gyereket, hogy utána meghalljon? Mert lehet, benne van is pakliban. Hát ha nincs gyerek, nincs gond, az hülyeség, több gyerek, később több felnőtt, az több a bérlős. Igen, Mabut, de most a jelenlegi helyzetet kell nézni, hogy támadás éri az egész királyságot. Ez olyan, mintha nem tudom, a Föld felé jön egy aszteroida és 50-50% kikerüli. Itt a koronavírus mégis mindenki gyereket szült, amúgy igazad van. Hát de kellett a csók. Meg kell csinálni a tetőt. Ki kellett cserélni az új padlófűtést. Azt meg csak ebből lehet megcsinálni. Aztán amikor már a gyerek is megvan mellé, akkor az már másodlagos, hogy igen, hogy a babavárót nem babára, hanem kurvára másra költötték el, az lényegtelen. De legalább van. Vagy legalább elköltötték. Jók lesznek golyófogónak?
Autó, vagy autóra, akár, persze. Behozzák, lefotózzák és bemutatják a gyereket. Itt van, ő itt csok, ő pedig kicsi csok. Csókolom. Ott rídak egész nap. A való életben erről dönteni nem. Úgyhogy már beszélek. Figyelj, hallod? Aki eddig nem csinál gyereket, az rábaszott. Ennyi. Innentől, tehát eddig tudtál csinálni gyereket, most már ne csináljál. Vagy csináljál, mert nem azt mondta, hogy nem csinál gyereket, csak hogy megadóztatja, hogyha több lesz. Very well, Your Majesty. The breeders amongst the rabble will be ecstatic, I'm sure. Most mit csináltam? Most rosszra mentem? It is entirely your decision, as always. Mire mentem? Shall we proceed with the rest of your appointments? Here is the royal agenda for the day. Mire mentem? Most arra mentem, hogy legyen még több gyerek? És most megkérdezi be az árvaházat? A pofám leszakad. As you can see, you have two audiences in the throne room to begin. I've heard rumors that Reaver's latest proposal elsünk ezen túl, jól le tudom ezt a gyerekes dolgot. Mi van? It should be most entertaining. Mi van a trónteremben? Döntök én mindenről. Pofám leszakad, érted? Tehát én itt dolgozok keményen, ezek azt a korba szájba, mint a nyulak, egy csomó gyerek lesz, amit én tartjak el szintén, mert ők lustig eszik dolgozni. Ha milyen világot élünk, komolyan már. Én fizessek azért, mert hogy... Menedékes árvaház? Az csináltam egy kibaszott iskolát. Mit akarsz? Már felbasz a csaj. Your Majesty, the shelter has long been the only refuge for the homeless, the poor, and the orphaned. And until we can change the whole world for the better, it will continue to be their only hope of survival. Isn't it time we held out a helping hand to those who need it most? The shelter is underfunded. Jó, ezt a csajt vigyétek ki, légy szíves, és lőjétek le. Invest in the shelter and orphanage, and perhaps we can begin to create a better future for Albion's forgotten people. I could not agree more. The city and its people... Csak mondom, ez a ribanc azért károgott, mert hogy nehogy már a gyerekek dolgozzanak, mi a faszom lesz itt a végén. Tehát oké, számoljuk fel, kölkök ne dolgozzanak. És most fel van háborodva, amiért nem dolgoznak a srácok, helyette kint unatkoznak az utcán, és össze-vissza téblábolnak, mert nincs jobb dolguk, ki van akadva, de azért kibaszott gyerektartást még én fizessem, azért mert ezek aztán össze-vissza, és nincsenek tisztában, hogy egy vagy max. 2 gyereket vállaljál, ne pedig 8-at. Meg se hallgatom. Bordély házzá alakítom. Végre! Basszatok akkor, ha már így van. Ha bocsánat, de kiakaszt a játék. Nézd a népet, hogy örül neki. Látod? Hogy örülnek neki? Hogy mondod? Hogy mondod? Ideges lesz a nép? Sulit csináltam? Csökkentettem a gyerektartást? Does your heart have a sizable hole that can be filled only with love? Do your pockets jingle with leftover gold? Then Riva Industries is pleased to present ennyi, ez kell ide. Nehogy bájt nekem. Money really does guarantee happiness. Löves a tömegbe. Hát felbasz a játék. Today, you will deal with a pressing environmental issue. Városi szennyvizet. Na jó, azért az gáz. Hát de látod, azt mondta, hogy bordélyház mindenki örül. Még a férjek is.
You may speak. Your Majesty, I'm sure you will have noticed a certain aroma permeating the city of late, even more nauseating than usual. I fear it is not merely the stench of the underprivileged. Bowerstone is beginning to have a... Morningwood is to be left unspoiled. Bordéból jött annyi, hogy We építsek will egyet. find other ways to deal with Bowerstone's sewage problem. The king has spoken. Morningwood shall not be used as a waste site. The sanitation committee will look into safer alternatives. Groovy. You are like a majestuous eagle, Your Majesty. Jézusom. You were in touch with your inner... Kapcsolatban áll a belsőségeivel. Granny Nature thanks you from, like, the bottom of her heart. A pity. I must admit I was rather looking forward to breathing fresh air, but I'm sure Your Majesty knows best. Okay. 294 nap van még hátra. There is nothing as important as the health and hygiene of our citizens. De ez csak hasznos a város. Riva Industries is delighted to announce the opening of the Bowerstone sewage recycling facility. Because there can be no affluence without effluence. Nice. The day is almost over, Your Majesty. Only one more appointment left. Page has requested a meeting in the old rebel headquarters. How very cloak and dagger. I wonder what she wants. Ennyivel is kevesebb ember hal meg. Majdnem 1,5 milliónk van. Nem rossz. Attention! At your service, my king. Oh, hello. Long live the king. Do me a favor and I'll be your bleeding mate. Ja, ez az a... Oké. I've got this thing Ja, that ott needs fetching. Can you do átöltözték? that for me? Jó megy azért, a szolgáknak is több ruhája van. Nem lehetne még ilyen gyémántot szerválni valahonnan? Szia Móni, szép estét, szia! Your Majesty? Ja. Látod, már csak 5.216.358 ember halna meg, hogyha most lenne vége hát az egésznek. Az már nem sok. Nothing to report, Your Majesty. Closing time for shops. Nem tudom, milyen állapotban van a ház. Hova kell menjek? Micsoda? Bűn és bűnhődés. Jó. És ez egy gyors bió, jó? Mindjárt jövök, azok valamit inni. És aztán innen folytatjuk, mindjárt érkezem. Egy pill.
Na, hát nagyon kíváncsi leszek, hogy a game végére mi lesz ebből, srácok, hogy mennyire minuszoljuk be azt a 6 millió lakost. Mert szerintem azzal is lesz majd probléma, hogyha mondjuk nagyon sokan meghalnak, nem? Hogy bár oké, hogy feletújítva van szennyvíz, meg bordélyház, meg mit tudom én, bár akkor több emberre marad örömlány, tehát pozitív. Meg hát nem adóztattuk meg a srácokat, szóval tudnak sokasodni. Ha ezt a részét nézzük, akkor annyira nem gáz a dolog. Még egyszer. Bűnés. Jaj, de jó. 104 C pont. Nagyon Sin City. De ők mindig koldulnak, nézd meg, pedig fel lett újítva az egész. Katonák is itt van, á? Kamuznak, tehát fél lóvét elherdálják. Már rég a rózsadombon vettek maguknak villát. Na. Hogy? Egy gyors kérdés. Fifi merre van? Merre volt? Ott maradt volna a várban, a kastélyban? Azért, na azért. Hát nem volt ott. Bordélyház. Az. Őrzi a rendet. 290 valány nap van még. Na. It's not every day a king walks into the rebel headquarters. Good. Kid went undercover with a gang of robbers and found out their plans. They're going to strike the tavern in Bowerstone Market. Oh, if you get there in time, you can stop the raid. And at least one of those thugs must know where Ferret is holed up. Jó, hát menjünk. Hol bújik hát görény? Az én kocsmám, szóval nem kéne, hogy kirabolják. A furcsa, mert egyre kevesebb a lény. Azért vannak irányítási problémák néha. El tudnám már költeni a fegyverre a 100 C pontot, de még várok vele. Na, hol a kocsma? Sonny Finn. Fi. Son, vagy Sam, legyen az. Köszönöm. Nem a kocsmánál? De ott már jöttünk. Vagy ez egy másik kocsma? Hova a tökönbe vissza már? Sose érünk oda. Tehát itt fixen van egy kocsma. Ez se az akkor? Mi ez a sok körözős plakát? Erre gondolt?
Ó. 15 kulcs kell hozzá. Na, menjünk be. If you cooperate, you won't get hurt. But if you give us any trouble, we'll kill you. Now, just so you know we mean business, I'd like one of you to give us trouble, so we can kill him as an example to the rest. Who's it gonna be then? Oh look, we have a volunteer. The king, no less. Have at him, fellas. Fel se ismertek. Fish in a bloody barrel. It can't end like this. Kivégeztem a picsába. It is no longer advantageous for any of us to frequent the hideout in Industrial. Presently, I shall inaugurate a new centre of operations in Bowerstone Market. You've been provided with a key which... Hatolj be a búvó helyre. Hát, de nem újjon, én behatolok. Ilyet itt van a közelben? Gyere, Fifi. The old quarter's going to be rebuilt. How maddening! Really? Hello there, Your Majesty. I hope you're well. My lord. Hello. At your command. Greetings, my lord. And a privilege having... My lord. Mennyi csaj oda van érte? For king and country. At your command. Igen. Woohoo! It's strange having a monarch that people actually... Ó! Ez itt a búvóhely. Kingdom, Your Majesty, absolutely ace. Remélem tudok lóvét összeszedni onnan. Hello. You again. Ó, hát... It does tend to obviate the entire objective Csöcsfej, of aki leütötte az emberünk. Tényleg azzal mi van? Srácok. Amikor mentünk, a görényt lefogtuk, a csávó vigyázott rá, aki a csajszínak volt a férje. Emlékeztek rá? Azzal mi van? Fast. I love killing rich folk like this. So, come on, we don't Azok lelépnek, mint az állat. Jákos. We'll be the victors. Don't worry, mate. We'll dig that bullet out of you. Make a fool out of him. Na, menjünk csak be. Miért nem töröd be? Sortet toljunk. Lehet aludni is közben. My dear Bob, you're a ruthless crook and a big booby as well. And since you are a ruthless crook, I'm not signing this letter so that I can remain anonymous. Yours, Arthur. Oh. They kidnapped me. Please let me out. Persze. 5000. Doesn't look too bad, mate. Come on, it's back. Igen.
pont aludni. Praktikus lehet. Ja, ez a másik oldalról van, ugye? Ha minden igaz. Ja. Szia, Ari, szia. Most kerültünk egyet, itt zártam. Ó, ez mi szar? Ez mit keres itt? Ja, ez nem is az, ez ilyen szürke 50 árnyalatos koporsó. Jó, na menjünk be. I believe I can state with relative confidence that your efforts are in vain. Even should it transpire that you vanquish my associates, this door is completely impenetrable. In addition to which, this cell contains a secret egress through which I may abscond. Azt vágod, hogy van nálam fegyver és át tudok lőni a rácson. Mármint, hogy nem is értem. This is all you've got then? Nehogy már! Na azért. You haven't lost your touch. I'm surprised his men were foolish enough to fight you. Now, truth be told, my superlative intellect notwithstanding, it would appear this is not, in fact, the specific cell I so confidently referenced earlier. The one with the secret exit has 2 beds. All right, you have prevailed, Your Majesty. I concede. However, I entreat you to entertain a certain proposal. You have nothing to offer, Ferret. It's over. Ah, that pronouncement is objectively devoid of merit. I happen to have on my person a substantial quantity of currency. Let me go free, and the money is yours. As far as I'm concerned, you can stay in there and rot. But that's for the king to decide. 100 000. Hát, ha még egy nullát teszel mögé, azt mondom, hogy oké. 100 000. Tehát most még beszélgetünk, kerestem annyit, csak tehát mondom. Szóval ez kevés, gyerekek. Ez kevés. Ezt el kell, hogy utasíts. You royal miscreant! This grievous malefaction shall be rewarded with equally grievous retribution. Oké. 50 C pont, ez az. Fuck yeah. You have made great strides, Your Majesty. Witness the glory of your treasury. Don't you just want to go swimming in all that gold? But the kingdom demands your attention once more. The time has come to make a decision on Albion's drinking laws. Under Logan's rule, our citizens are restricted in the amount of alcohol they can purchase per day. As you can imagine, this has proved a rather unpopular measure. And yet many respected members of the community think the law does not go far enough. They would like alcohol consumption wholly abolished among the commons. They feel, rather reasonably, that it leads to improper behavior and raucous public spectacles. These concerned nobles are willing to pay handsomely for the change in policy. Meanwhile, the commoners themselves would like the restrictions completely lifted, claiming they infringe upon their freedom and their rights. You cannot please everyone, Your Majesty, but you must make a decision.
Szüntesd meg az italfogyasztás korlátozását, vagy alkoholtilalom, ami 100 000... Ne, tehát nem tiltjuk az alkohol, viccelsz. Ezt így nem lehet. Alkoholt nem tiltunk. Hát most vagy tartsd fenn az italfogyasztási korlátozást, vagy megszüntetjük. Mi a következő kegyér? Ez nagyon nehéz döntés, mint hogyha nem vehetnék levegőt körülbelül. Mi az, hogy az alkoholtilalom? Mi az? Szüntessük meg, vagy... De lehet... Jó ez így, hogy... A korlátozást én fenntartom. Jó ez így. Így nem lesz nagyon sok alkoholista sem, így mennyiséget tudnak venni. Perhaps this is not the time to be implementing radical new measures. It will give both the gentry and the rabble something to complain about. Who knows? Pontosan. May take their minds off their Hol itt az empátia? Itt az empátia. Ihatnak, csak nem annyit, amennyi belé You have a fér. busy day in the throne room ahead. Dönts a Daposvári Akadémia újra megnyitásáról, dönts a Lugostról lecsapolására, tehát micsoda lecsapolás. Samuel, the head of the Brightwall Academy, is ready to plead his case. I sincerely hope he isn't after a handout, though I'm sure Master Reaver will be the voice of reason, as always. Oké. Na menjünk, hallgassuk meg. Mit akarnak már megint? Folyamatos ezek a döntések gyerekeket a sírba visznak. Csá. De az alkoholt azt nem tiltom meg. Hát, akkor lenne itt lázadás, ha nem lenne. Csá. Na beszélj. Míg én iszok. Akadémia. Egy sulit már nyitottam. Egy év alatt nem megy általánosból egyetemre az ember, vagy igen? You may speak. Your Majesty, it was your father who opened the doors to Albion's greatest seat of learning. Under his rule, knowledge and culture flourished, and so did the people of Brightwall. I ask only that you return to the wisdom of those days. Your brother closed the academy down, but it is in your hands to restore it. There is no greater proponent of the arts than myself, and I celebrate knowledge in all its forms. But our people are frightened and confused. The last thing they need is knowledge. Allow them the benefit of ignorance. Let only those who are truly prepared make use of the academy. The elite of our society will pay handsomely to indulge in erudition. But only the rich will be able to afford to learn. Yeah. Precisely. Why give wisdom away when one can charge for it? Ez mondta azért lazaltságú gondolatmenet. Hát... De csak 150 000-ről van szó, én betartom az ígéretemet. The Brightwall Academy will be open to all who wish to learn. The Brightwall Academy shall be reopened, and Albion will once again. Ez nem volt vita tárgya. A tudás fontos. Oh, thank you, Your Majesty. This is the start of a new day for us all. Hát egy ígérgetünk. Very well, I will make the arrangements at once. Na ez a lugostról lecsapolás, ez mi a tököm? Stimulate your intellect in the new. Nézd meg, már ráfért a felújítás, mert minden, hogy nézett ki. Suckle the knowledge from the land's Tippantsa ki a greatest tudást. minds and avail yourself of the best library ever assembled. Everyone, from the most impoverished genius to the wealthiest idiot, is welcome. Brightwall Academy. Whatever you earn, it's the place to learn. Ja. Ez jó volt így. A lecsapolás az nem tudom mi lesz, arra kíváncsi leszek. The court summons Page and Reaver. The matter before you today is the future of Bower Lake. Reaver will offer his proposal. Page will stand against him. Ez a csaj csak a bajban amúgy.
Your Majesty, a recent survey of Bower Lake has found that the waterbed is rich in valuable metals. Yeah. Now, as amusing as it would be to make workers hold their breath as they mine these resources, I fear it would be impractical. Instead, we have no choice but to dam the river and drain the lake of all water. Once that is done, we will have a ready-made quarry, ripe for the plucking. It will be a pity to disfigure the landscape so close to my former home, but it is a sensible course of action in light of our current needs. Bower Lake is the last piece of natural beauty remaining in Bowerstone. It belongs to our history and should be protected. Don't take it away from us. You'll be taking away part of this city's soul with it. Oh, really? Now that we've finally freed the people of this city, are we going to destroy the one place they can find peace? Mm-hmm. The decision is yours to make, Your Majesty. I must point out that the lake is by no means a refuge or a paradise. I've had occasion myself to see the odd corpse floating in its gentle current. Mm-hmm. You're supposed to be protecting Albion, not tearing it apart. Jó, ez igaz. Elfogadjunk. Már is visszautasítom a... Paige is right. We must protect our natural resources. Bower Lake is to be left untouched. Mi van a személy? Valami sas? Ez mi volt rajta? Bower Lake's natural beauty is hereby protected by order of the Crown. Csak mínusz 50 000, szóval most 200 mínuszba kerültünk, de már kerestem most 180 000, vagy mennyit. Is a pretty view worth more than a treasury full of gold? I bow to your... Szóval olyan, mint a nullán lennénk. Találkozz egy érdekelt és vagyonos polgárral. Oké. As someone whose home has overlooked the resplendent Bower Lake, I am pleased to declare the official protection of this natural wonder. May its water drown anyone who doesn't appreciate its beauty. Fulladjon a tó vízébe. Szép. Oké. I trust the court was not too dull today. In any case, I'm confident your final task will be most enjoyable. A loyal and wealthy member of our community has offered to make a sizable donation to our treasury. Our only request is that you go to Millfields to make the collection in person. A perfect chance to stretch your legs. Menjek el, jó. Kapok donate-et. Csak azért, mert találkozok egy rajongómmal. Oké. Lölőtte vagy az. Ki lesz az? Look, I know where the thief is. He fled into the woods. Jaj, ne. Madam, I understand you want to recover what you've lost. Oh, baszki. But those woods are simply Szerintem too ezt tudom ki. dangerous. It would be suicide to enter them without combat experience. Nemes asszony. Sose láttam még nemes asszony csöcsét. Right. I was talking about me. Oh, just forget it. Itt vagyok. Ah, Your Majesty, it's such an honor to have you here. If only fate hadn't conspired to make me look like a fool. I so wanted to make a contribution to the noble cause. What's the use of a priceless heirloom if we're all going to perish in who knows what frightful way? I had taken the statuette out of the family vault, ready for your visit, only for a common thief to take it in broad daylight. Can you believe it, Your Majesty? Beware the woods, Your Majesty. The soldiers may be superstitious, but there's no denying dangerous beasts lurk within. Good luck. I know you will succeed. Salutations, my most gracious. Keresd meg a... Ó, ajándékot kapok. Miket kaptam? Igen. Gyöngy.
Hercegi kesztyű. Jaj. Bocsi. Oké. Na, keressük a tolvajt. B. István, köszi a követést, szeva. Jajjaj, nagyon sötét kis erdőbe jöttünk. Fifi keresi a mission. Ajjaj. Jó lesz. Looking for the statue, Your Majesty. Kövesse a fehér vérfarkast. Csak jó lehet. Mi az? Kövesd a fehér vérfarkast. Úgy majom. Smaragd. Na, merre van a vérfarkas? Ott van mi? Ott volt Fifi tesója. Nagy Fifi. De hova ugrik a Superman betolja? Ott van jobbra. Rogi? Milyen hangja van? Nagyon spooky. Baszkit volt mellettem. De mit csinálsz itt? Hol vannak a többiek? Jaj, de megijedtem. Right, you monster. Prepare to meet Készüljél halálra. Oh, I'm so sorry. For a Hé, ez a ház az enyém, moment, nem? Belverine. Damn things are always trying to get through our defenses. We burn silver nitrate in those lamps to keep them out. Kills them pretty quick if they hang around for too long. If a lamp goes out, well, I don't like to think what might happen then. One went out just recently, but we got it lit again fast. The man responsible, this bloke Connor, got punished severely. Before he disappears into the forest, he tells us there's gonna be a reckoning. He's probably in 25 different stomachs right now. That's my reckoning. You can come on out, everyone. It's safe. Jó. És most? Yay! Hát kövessük a vérfarkast. De milyen aranyos, nem? Elvezet, ahol kell menni. Vagy nem vezet el? Ja nem, bocsánat. Itt Fifivel lássunk. Keresd meg a tolvajt, hát azt már megették. Tudja, hogy megették ma a tolvajt. Oh. Your Majesty, I've been expecting you. Been through the village, have you? Charming hamlet. It's full of warm, wonderful people who'll give you the shirt off their back and condemn you to death for one simple mistake. Anyone can fall asleep on watch. You exile him into this forest and call it justice. But enough about that. You're here for that statue. It's quite a remarkable thing. It did everything the legend said it would. And now I don't need it anymore. It's funny how things change. So if you want to take it back to that prig in Millfields, it's yours. Nearly free of charge. All I ask is a small favor.
Destroy those silver nitrate lanterns. Then the village will get a taste of justice. The choice is yours. And it's a simple one. How simple? If you decline, my brothers will kill you. I suppose it was too much to hope. Van ott ingatlanom, szóval muszáj, hogy megvédjem a falut. Still, your choice won't save the village. Now that I'm the leader of the pack, we've got some brains to go with our brawn. We'll lose a few of the weaker members, but we'll deal with those lanterns on our own. In the meantime, killing you will be a good way to, shall we say, get the blood flowing. Conor bátor. Gyertek! Ennyi? Gyors vissza a faluba. De várjál, a szobor nem ott volt nála? Kapták. De a faluban nem tud betörni, hát ott vannak a gyertyák. Ez hülyeség, hogy jöttek be? A csirke! Ráesett a csirkére! Szevasz, Johnny, jó éjszakát! Köszönjük, itt voltál! Prepare your anus. Jajjaj, jajjaj. Az igen. A legendary. És még egy kukilövést is kapott. Ennyi. Oh, thank you. Thank you. You saved us from certain destruction. We're in your debt. You'll always be welcome here, should you wish to return. De aranyos vagy, én vagyok a király. Szívesen lát a visszagarott térre, hát baszki. A nagy fehér szobor. Ezek mekkora hülyeséget szoktak így összehordani néha. Oké. Most már vicselezek konkrétan. You're back. Did you find the thief? Did you recover the statue? You found it? Oh, I can barely $500 millió mert a kincstárnak. Magnanimous gesture indeed. Your subjects are lucky to be ruled by one so giving. Yeah. Igen, hány napnál járunk? 121, akkor ez a vége? Már azt mondtad, ugye Ervid? 121.
With the fatidic attack not far away now, it is most encouraging to see the treasury doing so well. Még amit tudok It makes one átnyomok. feel safer. I have taken to sleeping beneath the gold, actually. As for today's first order of business, you may have heard about the dire situation the kingdom's economy finds itself in. Logan's policies always kept our cities on the edge of bankruptcy, and the panic caused by the fast-approaching darkness has only exacerbated the situation. I'm afraid the only way to stop this slide into ruin is to bail out Bowerstone's financial institutions. The people are looking at you to save them from economic disaster. But remember that doing so may condemn them to a much darker and bloodier fate. What shall we do, Your Majesty? Micsoda? Adomoljon össze a gazdaság. Dehogy is. Gazdaság élénkítés. You are such a giving, magnanimous person. Very well, I will make the arrangements. Life will be easier for your subjects for a while, but the treasury will not easily recover. I only hope we haven't thrown away our chances of survival. Of course, you could always replenish our gold supplies by donating from Azt csinálom, folyamatosan lövöm bele a Shall we lóvét. proceed with today's agenda? Igen, fontos, mert az előre tolt helyőrség felépítését tett javaslatot. Ó, bazzeg. Kalin, the representative for the Auroran people, has requested an audience with you. The court awaits in the throne room. Oké. Már megyek is. Meg lehet ezt a gémet csinálni, úgyhogy nem minuszolod be magad? Most úgy őszintén. Szándékosan így van megcsinálni fixen, de akkor is rohadék a játék. All stand to attention for the King of Albion. Today you must decide how much protection to grant Aurora. Semekkorát örüljön, hogy lehet. Riva will stand against her. You may speak. Your Majesty, as you know, the threat from the deserts that surrounds my city has not diminished. The darkness could fall upon us once more at any moment. Aurora is part of your kingdom now, and I ask that you grant us protection. Build a desert outpost that can warn my people should the crawler attack. It shall allow us to leave the city. Csak kérdés, ő azt mondja, a királyságnak a része akar lenni. Úgy van meg, hogy kint van a sivatag közepén. Hát ezt most vagy rendesen csinálja, vagy nem. De miért nem oda jön? És még külön még ott húzzak fel egy kaszinót, meg étteremláncot, meg minden szart, mert neki az kell oda. Mert hogy nem a királyság része akar lenni, de nem benne, hanem egy külön királyságot akar magának. Azért nem már. Ez nem így működik. A saját területedről te magad gondoskodjál. Én befogadtam a királyságba, passzoljon meg a csaj. Komolyan. Ezt úgy visszautasítom, mint a picsa. An outpost would be a waste of resources. Aurora is safe enough for now. The king's decision is lehet, hogy megdöglenek, de leszarom. Hát gyerekek, hát... Hát nem már. It is heartening to see reason prevail. Igazán nincs mi. Bravo, Your Majesty, bravo. We saved your life once. Now you condemn us to death. Hogy mondod? Is that your idea of fair requital? Megmentetted az életem, igen, és befogadtalak a királyságba, igen. De a többit nem ígértem. Meg amúgy se az én dolgom lenne most, hogy mi van? Jöjjenek be a falak mögé, és itt megvédjük őket. Hát gyerekek, miről beszélünk? Hát fasznak kell kint maradni. Sabine will speak for his people and their land. Riva will dispute his cause. You may speak. I come here seeking nothing but what was promised me and my people. You pledged to restore our home mountains and our right to dwell in them. Na ezt betartom, ez így van.
We have paid with our lives to set you on Ezt megtartom. Nyugi, ezt megtartom. I will keep my promise to the dwellers. The Mistpeak Mountains will be restored. Mistpeak shall become a protected region, and the dwellers shall be granted authority over its forests and resources. You are true to your word and your honor. The dwellers will stand by you till the end. A kintiekkel mi a szart kezdjek most úgy őszintén? Tehát az nem az Albion része, az egy teljesen más rész. Azok így is úgy is buknák a... És azért csinálják oda előőrsöt, hogy szóljanak, hogy eljöjjenek onnan. Hát küldjetek tiki embereket, ezt majd ők szólnak nektek. Rosszul gondolom? Megöletik egymást. Ez így. Kinek van egy fanya? Mielőtt a trónteremben mennék, én ellátogatok ide, és ha jól tudom, 200 fölött van most már a 208 pontosan. És ahhoz én most fogom, és a közelharci fegyverek mesterévé válok, 5-ös szint. Maradt még 108, viszont most azt nézem meg, hogy visszafelé mik vannak. Mágia. Egyedül a mágiát hagytam itt. Aha. De azt nem is akartam amúgy sem nagyon fejleszteni. A lövészet az megvan. Így akartam eddig is. Szóval megvan a kard, és megvan most már a fegyver is. Hullon. ...48-ból 41. Király. Térjünk vissza. Ez mi? Okay. $1.233.000 embert megmentek. Hol van? Itt erre. Nothing to report, Your Majesty. Greetings, sir. It is time, Your Majesty, to meet fate with steely resolve and commission Albion's army. We will use the funds we have to establish the best possible defense. Before I can commit those funds, however, I require your signature on a contract stating your awareness of the projected number of civilian casualties. Strictly a formality, of course, though should the number alarm you, you may wish to donate as much gold to the treasury as possible before you sign. De nincs több aranyam. Hát, ez így elég karcsú. De nem tudok vele mit csinálni. 1.260.874. Very good. If you could just sign on the dotted line. Pont az ott van arra. Ezennel elfogadom, hogy 5.239.126 alattvalóm fog meghalni a közelgő háborúban. Honnan tudják ezt a pontos számot? Csak úgy kérdezem. Most itt lehetnék amúgy még egy 4 óra hosszát, és farmolhatnám a lóvét ahhoz, hogy meglegyen, de baszki. Ezt nem fogom kivárni. Aláírom. Így is úgy is gonosz leszek, de hát... Hagyd így a gémet éjszakára, és majd reggel aláírod.
Statisztika? Happy anniversary, Your Majesty. 1 év már. 1 year as King of Albion. Doesn't time just fly? Viszont én ezt személységnek találom, mert ezt én úgy csináltam volna meg a játékban, hogy oké, 121. napnál járok, ahol aláírom. És onnantól akkor megnézném a szorzót, hogy x nap per nem tudom mi mennyit keres, és azt, hogy felszoroznám. De hát ez személyiség. So we may enjoy the occasion without apprehensions. To celebrate this momentous day, I have prepared some fantastic events. First, you will stand still for several hours while a local artist paints your portrait. Then, you will choose the 47 varieties of flowers you wish to be cast at your feet as you parade through the city. Oh, and you will need to sign thousands of autographs, of course. Let's see. You will also be fitted for a new pair of shoes, and, of course, you will need a new... Ez micsoda? Mi történik? Yoda, te vagy az? Igen. The day has come, King. Hello. It is time for you to face the darkness. But you will do so in your true form. Over the past year, you have made decisions that reveal your nature, and which have affected the lives of all your subjects. Igen. You have tried to be a just and popular Igen. ruler, but your good intentions have come at a great cost. Most of your people will not survive this attack, but you are more than a king. You are a hero. You are Albion's champion, its protector. This coming battle is the reason you had to take Logan's place. Only you can defeat the creature that dwells in the shadows. If you do not, your kingdom will be gone, and you will die with it. Now go. Do what you were born to do. Ott a bocskos! Repülök! Oké. Annó szerintem én ezt mínuszolva fejeztem be. Nem, mert most pluszba voltam, azt nézzük. Csá. It's here. The darkness has reached Power Stone. The attack has barely begun, but already we have suffered terrible casualties. We simply weren't ready. If we don't act quickly, there may not be a kingdom left to defend by dawn. We have to get out on the streets, now! Today we fight for Albion! For Albion! Oké, csináljuk. Csak így lazán besélt át az ajtón, vagy mi a sötétség? The regimental mascots will enjoy. Nyomom. Oh, yes, a nice spell should do the trick. Most? Page, mit csinálok? Miért olvas? Mi van? Page, mit csinálsz? Az nem Page.
most. You have done such things. Shall rejoice. Közben keresem a lóvét, tök jó. Az igen. Már elporlott egy picit. Figyú, hogyha maradnak még életben emberek, ha csak 1,5 millió ember marad életben, akkor... Ajaj, nem jó. Sokasodunk, szaporodunk, Jézus! Fight-nak a szaga. Ott van. Az igen, az igen. Vannak majd hányan. Nem jó, nem jó. The children will pick and cast into death. We need to get past this. These beasts pack a real Kapta. I will never see them again. I can feel it. We're getting close to that thing. Where are you? Show yourself. The lost sheep returns to the flock. No one ever leaves the darkness behind. Az igen. What? Kemény. Király visszatér. No. Let me go. Let me go. A jó és a rossz küzdelme. Ah. I only want to care for you. I'm not your father. All that you love will become shadow. All that you see will become death. És már esik is. Tainted, broken little toys. All that you love will become... Kapta Walter.
Mit tettem? I'm sorry. You took away the darkness. It's been inside me all this time. But it's light now. Fifi, nem most. Mit csinál? I can see the sky. And it's light. I don't think I can fight anymore. It's all over, Walter. We won. We beat it together. Do you remember the stories I tell you when you were a child? There was a great king once. The mightiest hero of them all. Remember what you would say? Teach me to be a hero. You've done me proud, boy. Ne. You've always done me Kozi. proud. Oh, Walter. Belegyújt a hátamba. Na, túlélte. A kis kopasz ribanc. Védelem nélkül is túlélted, de Walter meg meghalt miattad is. I think old Walter would have liked it out here. He was always a fan of looking tall and stony. I can imagine what he'd say if he was here now. Shut up, Ben. Exactly. It's time I return to my own castle. If ever you need to save the world from another abomination. Bármikor meg kell menteni a világot. My people shall never forget what you have done for them. We are proud to be part of Na, örülj neki. I shall return to Aurora in the knowledge that we may at last enjoy peace. Köcsög. Farewell. Útfelező, így megfejelsz. Walter was right about you. You're a hero in every sense of the word. Köszönöm szépen. The hero Albion needed. What will you do now? I will continue to serve you the best way I can. I belong down in the city. The people there will always need help. Goodbye, my king. Anti-hero style, jó, nem. What I thought impossible. You are the ruler I could never be. You don't need me anymore. Öngyilkos leszel, vagy mi? And Albion will heal easier without me. Well, King, old chum, ruler supreme, pal, you did it. You saved the kingdom. And it's my turn to say goodbye. I'm not cut out to be a general. And I think I'd like to start travelling again. Or maybe see if Paige needs any help down in Industrial. But before I go, let's send off our friend in style, shall we? This one's for you, Walter. Hát te. This is the world as it could have been. Devoid of color, devoid of life. It is thanks to you that it isn't so. And you did it without becoming a tyrant. The people love you. And you have banished the shadow of your brother's reign. You kept your promise to Sabine and his people, when it would have been easier to turn your back on them. A noble gesture. You swore an oath to Paige to better the lives of your people. And you did so even in the face of great danger. You did for the Aurorans what your brother would not. He broke his promise, but you proved to be the better leader. Without the strength to make those choices, we would not be standing here now. Perhaps we shall meet again one day, King. Aren't you going to tell me my future? The future will reveal itself when it is ready to do so. Hát ez mi? Ez semmi. Ez most olyan, hogy holnap vagy esni fog, vagy nem, bazd meg. Ez milyen válasz volt? Mindenkinek tök jó döntést hoztam, mindenki... És mi van velem? Mi van az asszonnyal? Mi van a félresíklott keféléssel, amit azzal a másik férjel csinált? Ők hova lettek? Hát azzal.
Tudjátok, akit lent a csatornában derült ki, hogy a pasi, akit meg akarunk menteni, vagy nem, a csaj, akit meg akarunk menteni a csatornában, az lényegében az a csaj, akit az elején fűztünk. Picsába. Hát srácok! Itt a stáblista. Gyártásvezető, játékmenet programozása. Szép. Hallod? Az a Libansz kihasznált. Mert azt mondta, hogy neki még időre van szüksége, de ott kavirnyázott velem lent a patkányok között a csatornában. És aztán azt mondta, időre van szüksége, még szakít a pasival. Basszeg. És igen, az összes kihasznált, basszák meg. Jó, kezdünk egy új végigjátszást, és mindenkit megölünk a picsába. Mindenkit. Még a gyerekeket is. Nem kímélünk senkit. Mehet. Ha már elmúlt 14 éves, akkor megy a bordélyházba. Tehát szó sincs róla. Ameddig meg nincs annyi, addig a gyárban dolgozik. Majd megedzi a kezét, aztán jó erős markú hölgyemények lesznek belőlük. A rohadt életben is. Szevasz, Mike. Na, úgy összességében, aki nem látta a gémet, amúgy hogy tetszett most poént félretéve, jó végigjátszás, mert a legjobb végigjátszás szerintem, mert jók maradtunk, anélkül, hogy bárkit is lehúztunk volna. Megmentettem mindenkit. Az időre van szükségem, sose jelent jót. Jaj, hát igen, általában. Adósanyargatás, tömeglövetés, igen. De jó volt. Tehát most így sok év múltán is ezt a játékot, hogy újra így előkapartuk. Hát király. Tényleg, ebből lehetne csinálni egy remaster verziót. Kicsit nagyobb csavarokkal, több lehetőséggel, átlátható mission meg map kezeléssel, mert azért ez azért nem volt az igazi. De ezt tényleg lenne annyi, hogy újra csinálják ezt a játékot. Szerintem simán. Az elejéről. Na mindegy. Még mondom, hogy sok év távlatában is jó a játék, működik, király. Vicces, ahol kell, olyan missionok voltak benne, ami tényleg odabatott. Az új részről még most se lehet tudni semmit. Új rész lesz új rész. Nem tudok róla semmit, aljadék. Túl nagy lenne egy ilyen gémet újra csinálni, nem tudom. De szerintem tehát ez megérne egy misét. 2 is. Van a végén valami? Szörnyű gonosz felett győztél, de szörnyű áron. Az újjáépítés előtt álló életben maradt túlélők így suttognak egymás között. Vajon ki a királyság igazi ellensége? A megszálló, aki hódítani akar, vagy az uralkodó, aki ilyen gyenge ellenállást tanúsít? Mentek az anyátokba. Mi a szar? Fifi, hallott te ezt? Te meg én a világ ellen. Csak mi ketten. Hol az asszony? You have accomplished something quite extraordinary. Yeah. I do not think even your father could have equaled it. The kingdom teetered on the brink of annihilation, and yet... Várjál már, meg kell keresni az asszonyt. Az élet a kastélyban visszatér a rendes kerékvágásba, bár a te életed mikor volt normális? Ez micsoda? Ez mi? Happy end lett, de... Ah, Your Majesty.
It seems like an age since we last had the pleasure of speaking. Várjál. The awful attack on the kingdom, Walter's tragic demise. Terrible, terrible business. Still, we mustn't dwell on the past, must we? There's much to do. Dealing with the aftermath of recent events, bolstering the morale of the people, and many, many equally... Ezt még tovább lehet így... Wonderful. I assure you, you will be entertained, engrossed, and elated. This is our best royal schedule yet. Mi? Mi történik? So I will arrange an audience with the Blacksmith Association, and we can clear this tax dispute up in no time. 2 or 3 days of negotiations should settle. On to much more important matters. The hiring of a new head gardener. As you know, the rose bushes this year have suffered some minor discomfort due to the inclement weather and less than salubrious soil management. I have arranged an interview process that should take no more than 8 weeks, starting tomorrow morning. It should make for a very... 2 hónap? Eközben? Ott valaki mászik? Gollam. Mi az? Ez valami DLC? Ez már most is izgalmasabb, mint az egész játék volt. Ez az átvezető. Ez mi volt? But lest we forget matters of state, we really ought to begin a more considered census of the population. Estimates of the number of citizens vary widely. Ajaj. Ajaj. Each one comes to the throne. Egy asszaszín. Is it too late for an audience, my king? Gyere. Who are you? Come from far away. Mi a fene? To kill my destiny. To get revenge for everything you've done. So many Ne lőjétek, ő az enyém. have you sent to the keep? I don't know what you're talking about. Your lies won't save you now. I've spent years in a cell thinking about this moment. Did you think you're safe here, Your Majesty? Did you think your guards could protect you? I know all about guards. They couldn't keep me in the keep. And they couldn't keep me out of your castle. This is the end of the kingdom. Albion will be free. It's time for the people to rule themselves. Mi? I am well trained in the art of murder. I've never killed a king before. Hagyd már meg, az Isten szerelmére! Nem tudom legyőzni. Nobody will mourn your passing. Nobody ever mourns a tyrant. I came here alone. I represent legions. You will never defeat us all. You made it. That doesn't make you a god. It doesn't give you the right to rule a country. I wish General turned around to see you die. Such a pity you never meet him. We will Szándékosan nem lehet legyőzni. to a more pure state. This castle will burn to ground. Your family invented the monarchy, but it has no place in our land. Ugyan már. Kings of Albion will be Hallod? Rohagy meg.
Ja, 20-ban volt, azóta semmi, aha. I'm just the first of many. We will kill you in the end. My king. An enemy ship is approaching. Elesés hajó. Ez teljesen új. Mi a fene? There are soldiers on board. Who are they? Like elite soldiers. What the hell is going on? Ki ez? I don't know, but they're as good as dead. Ez mi? We are at your service, Your Majesty. What? Who are you? Commander Milton. We came in pursuit of the man who attempted to take your life. You will not succeed, but his escape dishonors us. The man spoke of a place called the Keep. Is that where you've come from? Yes. Ravenscar Keep. It's a prison far from this coast, and we're the soldiers sworn to. Another of my brother's secrets. Me? Come with us, Your Majesty. I'll show you. The Keep is where Albion's worst criminals are held. The most dangerous enemies of the crown. It's time our new king saw it for himself. Srácok, ez DS? Mi ez? És kiúzza a kábelt, és kiderül, hogy ez volt a Matrix. Welcome to the Keep, Your Majesty. Az erődben. Albion titkos börtönében. Your father made use of it. Your brother Logan made use of it. Now it is yours. I had my men prepare for your visit, so the cells should be ready for inspection. Is it safe? Recent events have made me somewhat wary of convicts. There are plenty of harmless political prisoners imprisoned by Logan. But over the years, we have accumulated some rather dangerous individuals. Yeah. And there's none more dangerous than General Turner. He led your brother's army for years. 12 évet várják, hogy kiderüljön, hogy van még a stáblista után még valami. With abolishing the crown altogether. Oh my, yes. General Turner. He attempted a coup on your brother and declared he would bring about the end of the monarchy in Albion. Unfortunately, this was before Logan saw fit to execute all traitors. Very big. I believe the assassin you killed was acting under his orders. We will conduct a full investigation into how... Something's wrong. I knew it! This place is a death trap. I'm going to be torn apart by angry criminals. This way, Your Majesty. I'll stay here and make sure nobody sinks the boat. Igen, a Marvel filmek végén egy hosszú stáblista után. Lieutenant, what the hell happened? Nobody quite knows, sir. Some of the prisoners in Block A broke free. They started a riot, got hold of weapons and killed some of our men. We can't break through. We won't be able to get through the entrance. There's a reason we call this place the Keep. Fortunately, I know this place better than any prisoner. Are you willing to get your hands dirty, my king? Or perhaps you would prefer to wait? I may have become a politician, Commander, but I was born to fight. Lead the way. Pleasure. The old sewer system leads into the lower levels. It's as secure as any other part of the keep, micsoda? but I can get us Vagy ez ilyen rövid rész még, vagy ez is olyan hosszabb különálló sztori teljesen? Nem vágom, mi ez. Shortcutolunk. Nincs itt Fifi? Fifi nem jött velünk? Mi? Ez új.
Ja, itt van. I wouldn't be surprised if Ez a Fable 4. was behind this. I've been the warden of this place for 7 years. Fable 2077. He seems to exert some strange control. You can judge for yourself soon. It's impossible to get past this gate without the key. And I have the only copy. As this poor Prológus. bastard turned out too late. I should warn you. We'll be coming out into the prison's lowest level. We call it the pit. Veremnek. Down here are so disturbed they're barely human. Akkor csak only human? Jó. Welcome to the pit, Your Majesty. The most miserable place in Albion. Try to stay away from the cell doors. Fun. They sound agitated enough already. I closed this room down when I took over. The doctors who used it called it an electrical rehabilitation facility. The rest of us called it the torture chamber. Most of the men you hear screaming sat in those chairs every day. If they weren't insane when they came in, well, let's just say I'd rather die than be strapped to one of those things. Okay. Érdekes. Na, ez most egy nagy meglepetés volt így a géptől. Kicsit most az Until Dawn jutott eszembe, nem? Így ez a részleg is. We should be right under the rioters now. Here they come. Itt jöttek. Ugyan már. Don't hold back, Your Majesty. Ez így nem... Don't worry, mate. We'll dig that boy out of you. We're not exactly the most people among continents, are we? Egy új fejezet, ez a DLC, vagyis nem egy küldi... Igen? És így átváltott szó nélkül, hogy nincs hát a DLC-t elkezdeni, már belenyomott a videóba. Nem is tudtam, hogy van DLC hozzá. De ez tök király. These were good men. Some of them little more than boys. This was never meant to happen. Azt mondod? Még az elmegyek a végére. Majd én intézem, hagyjad csak. Hello! Visszalőttem. I knew it. This isn't a random riot. It's too organized. Turner did this. He sent the assassin after you not to kill you. Come on. If he's behind this, we need to find him. It's too late. Ide tegyétek! They've broken into the Nem armory. nézd, hogy rángatta. Watch your back, Your Majesty. I never should have left the island. Ez a cella foglalt, hát pedig már majdnem bementem. Honnan szereztek fegyvert? Ez az, Fifi, jól csináltad. It won't be easy to recapture him. Whatever happens, we can't let him leave the island. It sounds like some of the guards are still fighting in there. Tiszta rászka van. Jó az a fegyverek. Végiglövöm az egészet.
Na, az fájt ott. Hogy hát? Legbiztonságosabb. Ez már tudod, hol játszódik? A Vihar szigeten. Tudod, hogy DiCaprio is ide van bezárva valahova. Leo, merre vagy? Már ide be van zárva. Wow, hogy be van zárva, megnéznéd. Na. Visszamenjél! Én vagyok a királyod! Vagy a királynéd, bármelyik, tök mindegy. Egy, kettő, három. Há! Ki a filmet? Kapta. Yeah! Hol van DiCaprio? Hol van? Hol van? El kell hagyni a szigetet minél hamarabb. A Titanic nevű hajóval. Orchestrated by Turner. As long as he's at large, Albion is under threat, Your Majesty. And he isn't the only one we need to worry about. We will need to recapture all the SKPs. Ide elhagyni a hajót. Who are the others? Professor Faraday was a celebrated inventor and the brains behind most of our industrial progress. Itt van DiCaprio, bezárva. He's a mild-mannered man, but his creations couldn't bring about the end of civilization. Mary Godwin, also known as Vajákos Mary nagy tudású alkimista volt. És akkor őt kettőjüket kell megkeresni. Ó, nézd már, kapott olyan szobrot ő is. Ja, bocs, hárman vannak. Milyen király már. Where do we begin? The records room holds all the information we have on our prisoners. My men can study the files for Witchcraft Mary and Turner. I'm confident I know where I can find Faraday. There's only one place he could call his home. One place he could make himself safe. Ez az? Ez biztonságos? Igen. I propose we sail there as soon as possible. Hajózzunk el. Mondtam én. A vaják is van. Figyelj már, miért a tesómról van kint még mindig a fotó? Miért nem róla? Oké. There seem to be several entries on this Mary Godwin, or Witchcraft Vajákos Mary. If that's what we must call her. Very little on General Turner, though. Vaják. I'm sure I will have found a plentiful supply of information when you return, though. Good luck, Your Majesty. Beléd is. Hajózz el! Hollóhát. Ja, és így oldódik fel a fájtolás. Ó, szóval amit láttunk már, ott az a DLC-hez tartozó kis sziget. Aha, mennyire király már. Ez tetszik. Ez most így very big tetszik, hogy ezt így megoldották. Kreatív. Ez tényleg jó, hogy ezt így megcsinálták, srácok. Jó, hát akkor végülis a játéknak itt ért véget, a fő sztorinak. Tehát vegyétek azt úgy, hogy ez itt a the end, oké? Okay? Sajnos a stáblistát már nem tudom megmutatni. De vegyétek úgy, hogy végeztünk a Fable 3-mal.
Meglepő mód, hogy van DLC, ez tök pozitív, hogy van hozzá fordítás, még egy pluszpont, ennek csak örülök. Ja, hát biztos, hát kijátszottam, csak a DLC-t meg kell keresni ezt a 3 úriember, vagy 2 úriembert és egy hölgyet, bocsánat, az mi azért ott hátra volt a végén, de ez tök király. Én erre csak azt mondom, hogy egy pozitív hatással van rám, hogy a játékban ennyire odafigyeltek minden, és még van benne DLC is. Legyőztük a sötétséget, szóval... Jaj! Na, srácok, hát én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Remélem tetszett a Fable 3 végigjátszás, Csószi tollazatából. Majd van a soundtrack hozzá. Ja, hogy tényleg, most jutott eszembe, hogy várjál, nem 2020-on mutatták azt, hogy lesz Fable, hanem 2021. Nem tavaly volt erre, hogy a Fable sorozatnak a kiírása? Tényleg most, hogy mondod, hogy eszembe jutott. Igazad van, igen, volt valamilyen kis zene ezzel kapcsolatosan, zene, trailer ezzel kapcsolatosan, ja. Ja, most hogy beszéltünk róla. Milyen zenék vannak itt? Az igen, jó név. Na, srácok! Köszönöm szépen a figyelmet, hogy itt voltatok. Holnap reggel 8-kor érkezem. Holnap csak délelőttel leszek, délután nem. Találkozzunk holnap reggel, akinek van kedve, tartson velem. Befejezzük ezt a csodálatos Scarf nevű játékot, szinte egy indie game. Most ilyen befejezős hetet tartunk, végigjátszásokat lefiniseljük, de ez csak azért is van így, mert lesz még egy pár ebben az évben végigjátszásokból. Szóval köszönöm szépen a figyelmet, a követést, a támogatásokat, a modiknak a munkáját, illetve hogy az előző évben itt voltatok ilyen sokat velem, és hogy hát mint Variety streamer továbbra is néztek, támogattok és tetszik a munkásságom. Az ilyen játékokért is érdemes itt lenni, mert nem csak új gémek, de régi játékok is megtalálhatók a csatornán. És remélem, hogy azért egy picikét nosztalgia faktorral tölt el benneteket is, amikor egy ilyen játékot végigjátszunk. Én nagyon szeretem továbbra is az ilyen gémeket. Biztos, hogy lesznek még a közeljövőben is hasonló gémek. Csak azért, hogyha netán valaki nem látta volna ezeket, akkor ennyivel is gazdagabbak lesztek. Csekkoljátok le a reggeli végigjátszást, mert azt holnap reggel fogom befejezni. Nagyon aranyos indie game-ről beszélünk. Nagyon szép látványvilággal és érdekes sztorival. Holnap reggel 8-kor találkozunk, addig is jó éjszakát mindenkinek. Tudjátok, kezeket a takarófölé, hogy alá, ilyenek a csajok. Én Csószi voltam. Szevasztok! Sziasztok!